Igen, most indulunk! És akkor haló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek Szaszával. Hozom is azt a videót, amit megígértem itt a héten, már Moss-tól és Jeff Bezostól. Jeff Bezos nagyon szépen elmagyarázza, hogy azért nem érted a Bitcoint, mert sose érdekelt a valóság. Ugye már mindenki abban van szocializálódva, hogy az infláció a valóság ilyen hülyeségekben, mikor az nem is létezik. És akkor tök jó érted Görgély G is az elején, mert a legtöbb, azért nem érted a Bitcoint, mert a legtöbben nem tudják, hogy nem tudják azt, hogy nem tudják. Hát kb. Igen. Na, akkor se hang is van, minden van, királyság, helyreállt a rendszer, kösz, hogy szóltatok, és akkor kezdjük is a sztorit. Annyi, hogy ez 1 órás videó, úgyhogy egy tapasztalat alapján így az alámondásos szinkronommal csinálom, egy 2-3 órás lesz ez a videó, mire végzek vele. De a több időm meg nincs, hát erre napokat kéne rászánni, hogy rendesen megcsináljam, úgyhogy élőbe 1 óra alatt le tudjam szinkronizálni, előfordítani, meg minden, de hát akkor nem lenne híradó. Na jó, azt mondja, hogy kezdjük is! Technology is moving faster than the governments are able to respond and reply to this. A technológia gyorsabban fejlődik, mint ahogy a kormányok képesek lennének válaszolni erre. És látjuk ezt időről időre, ahogy a kormányok próbálnak törvényeket meg szabályozásokat elfogadni, hogy korlátozzák, hogy mit csinálhat a technológia. De hát évekkel el vannak maradva, és egyre csak gyorsabb lesz, és a véleményem szerint teljesen inkompetensnek fognak, hülyének fognak tűnni a kormányok, itt úgy elfejlődik mellettük a technológia. És teljesen irrelevánsak, szükségtelenek lesznek már, hogy haladunk előre a technológiával. Ja, mellékszál saját magamtól mondom, hát ugye már minek, hát régen még szavazáshoz, meg ilyesmi lovaskocsival gyűjtötték még évszázadokkal ezelőtt, hogy bemenjen a központba, a fővárosba, meg ilyesmi, össze tudják számolni, stb. Hát most egy másodperc alatt leszavaz a telefonon bárki bármiről, úgyhogy ugye bár nem igazán van szüksége erre. Na, ne haladjunk tovább. And it's going to reprice assets and value from what we know. És minden egyes vagyontárnak, akárminek, vagyonelemnek az értékét újra fogja árazni. Semminek nem annyira lesz az ára, mint amennyit most tudunk, mert hát mesterséges inflációs világban élünk. Szó szerint egy öreg haldokló rendszerben élünk, és szinte lehetetlen, igen, hogy az emberek nem is látják. És az embereknek ugye már látniuk kellene, hogy ez az új rendszer, ez hogy épül fel a háttérbe, hogy tervezik, hogy épül, hogy áll össze az egész, és hogyan alakítja át a világot. És hogy nézhet ki majd a világ, ami után végbe értünk ezzel. De itt van ma velem Jeff Bezos, ő a szerzője a Holnap ára, vagy a Jövő ára című könyvnek. És ő a legelején van, az élvonalban van, aki visz előre minket, és akkor elmondja, hogy a holnap, hogy fog kinézni a holnap. Ebben az új rendszerben. Csak figyelmeztetni akartalak, hogy ebbe a beszélgetésben sok dolgot fogtok hallani, amiről azt fogjátok gondolni, hogy jaj, hát ez biztos nem igaz, ez biztos nem fog működni. De figyeljetek már arra, azért, vagy erre egy dologra figyeljetek, hogy azért, mert hozzászoktatok, ehhez szoktattak hozzá, erre vagytok neveltetve, hogy ez a jelenlegi rendszer, ugyebár az a propaganda megy mindenki körül a világba, a jelenlegi rendszernek a mondásai mennek, hogy az infláció valóság, meg ezek a hülyeségek. És miről fogunk beszélni? Arról, hogy néz ki ez a mostani, ez az új rendszer. Ahogy a Wall Street-i tőzsdészek, meg mindenki hogy kezd bejönni itt most ezerrel a kriptotérbe. És ez mit jelent, arról is fogunk beszélni, hogy milyen rizikói vannak ennek a fejlődésnek, és hogy segít Jeff Bezos más embereknek is, mint te meg én, hogy felépíthessük a jövőt, azt a jövőt, amit szeretnénk magunknak, és ez egy nagyon izgalmas beszélgetés lesz Jeff Bezosszal, a jövő árának a szerzőjével, az Ego Death Capitaltől, az Ego halála Capitaltől. Na gyerünk, ugorjunk is neki, kezdjük el. Alright, Jeff Bezos,
the author of The Price of Tomorrow. Rendben, Jeff Bezos a Holnap ára című könyvnek a szerzője. Oh man, really sent people into a different direction. Awesome book, Price of Ó, hát ember, ez nagyon teljesen más irányba vitte el az embereket, egy csodálatos ez a könyv. And Ego Death Capital. Meg az Ego Death Capital is. Investor, entrepreneur, we'll see. Anyway, Jeff, thanks so much for joining me today. Igen, és hát mindegy, technológiai befektetők vagyunk. Akárhogy is, szia Jeff, köszönjük, hogy csatlakozol hozzánk a mai nap folyamán. Great to see you, my friend. Örülök én is, csodálatos. Örülök, hogy látlak, haver. Man, so much to talk about. We were having Ember, annyi mindenről kéne beszélnünk. Igen, jó. stuff, snowboarding. Hát van, hogy csak igen, személyes dolgokról is beszélgetnénk, snowboardozásról, szörfölésről, túrázásról, hasonlóról. I think we're both also thinking that a lot of this Bitcoin technology stuff is also fun as well. So de hát ugye már csomó, mi ketten is úgy gondoljuk, hogy a Bitcoinban is csomó érdekes dolog van. Dive into that. Szóval menjünk is ebbe a témának az irányába. The technology is advancing so fast, and Tehát a technológia nagyon gyorsan fejlődik. sort of imagining where this goes in the world and how we're rebuilding. És ha belegondolunk, hogy hova fog ez fejlődni majd a világba, és milyen irányba építkezünk, hogy építjük újra a világot, és hogy változnak meg a dolgok, az életünk hogy változhat meg, az emberiség hogy virágozhat fel még jobban. That's the exciting part to me. Na ez az érdekes része a számomra. And said that the price is sort of the least interesting thing. És sokszor mondtam, hogy az ára legkevésbé érdekes, engem nem igazán érdekel, hogy hol van az ára a Bitcoinnak, vagy ez nem az, hanem ugyebár milyen jövőt hozhat el az egész technológiai fejlődés, meg a valóság. Let's talk about that for a minute. De beszéljünk majd erről is, igen, egy kicsit. Bitcoin ETF is the news. I mean, A Bitcoin, a Spot Bitcoin ETF most a nagy hír. It's just dominating the news. Ez dominál most a I hírekben. like that because it's mostly just about an investment kind of. És nekem azért nem tetszik, mert csak befektetési szempontból akarják megközelíteni itt a Bitcoint ezzel. Go up technology, if you will. Igen. But, you know, as a tech entrepreneur, you know, you have sort of this diffusion of innovation and there's a cap. De, mint egy technológiai fejlesztő, te is tudod, hogy vannak itt a nagy átalakulások, fejlődések, és van egy ilyen határ vagy szakadék, amin át kell lépni, és akkor utána terjed el valami széles körbe. És valószínűleg ebbe az irányba haladunk most, hogy ezt a szakadékot vagy határt átlépjük. Mik a te gondolataid ezzel kapcsolatban? A Spot Bitcoin ETF-fel kapcsolatban első körbe ássunk egy kicsit mélyebbre. Yeah, probably similar to you. I think. Igen, valószínű hozzád hasonló az én gondolatmenetem is. If you think about how many people understand Bitcoin right now. Ha belegondolsz abba, hogy a világon, az egész világon hány ember értheti talán a Bitcoint úgy igazán? World, and you say that's a 1%. Hát mondjuk, hogy 1%. And then how many people really understand? Hát az első azt mondja, hogy hány ember értheti a Bitcoint, mondjuk legyen 1%, és hány ember az, aki igazán érti a lényegét az egésznek, What it means, hogy tényleg mit jelent a Bitcoin, és hogyan fogja megváltoztatni az egész világot. Beszélgethetünk majd erről a részéről is itt. De ez az arány, ez kb. Az 1%-nak az 5%-a, ha esetleg úgy tényleg mélyen érti a Bitcoint, hogy miről is van itt szó. So how small a number of people actually understand what's happening here in this asset class and what's happening is szóval eszméletlen kevés ember érti csak összességében, hogy mi történik itt ebben a vagyontárgyi osztályban, és mi történik a technológiában. Hogy mi történik azzal a technológiával, ami ráépül erre a vagyontárgyi osztályra, a bitcoinra, meg a kriptókra. What's going to happen, what it does to the existing system. És illetve, hogy mit teszed az egész a jelenlegi rendszerrel. Ez annyira kicsi parányi része a teljes piacnak, vagy az összes embernek, hogy még nagyon kicsi, nagyon kevesen értik. És nem is csodálkozok, hogy az emberek meg vannak zavarodva. Ha ezt összehasonlítjuk például azzal, hogy a Spot Bitcoin ETF-ek mit csinálnak, mégis annyira jók, hogy több figyelmet hoznak itt ennek a vagyontárgyosztálynak, több figyelem középpontjába kerül jobban a Bitcoin a Spot Bitcoin ETF-ek miatt. És végső soron, ami történik,
I'm living in a system. Az az, hogy az emberek elkezdik meglátni, hogy várjunk már, hát én egy olyan rendszerben élek, Manipulated money, amiben manipulálva van a pénz, egy manipulált főkönyvbe írkálják itt a számokat, reason why prices are going up. és egyedül ez az oka, amiért felfelé mennek az árak, a dolgoknak az ára nő, ugyebár itt mesterségesen. And then they learn a little bit about Bitcoin. Aztán elkezdenek egy kicsit tanulni a bitcoinról. Because they think, okay, that'll protect me. It'll give me a Lehet, hogy azért kezdenek el tanulni róla, mert arra gondolnak, hogy oké, legalább ez meg fog védeni engem, against this system that's failing over time. legalább egy kis védelmet nyújt az összeomlóba lévő rendszer ellen. And then some of those people over time learn more and more about it. És ezek közül az emberek közül néhányan még többet és többet tanulnak utána még róla. And start shifting more and more of their attention into it as they understand it more. Aztán egyre jobban erre figyelnek már, ugyebár, hogy egyre jobban meg is értik az egésznek a működését. So if you just look through that lens of the ETF, you'd say, Tehát, hogyha csak például a spot ETF-eken keresztül nézik az egészet, akkor azt is mondhatjuk, hogy marketing csodálatos, itt bejön a piacozás, meg a kereskedés, meg ez az. is going to bring a whole bunch more of awareness about what's happening to money. Emiatt sokkal többen fognak felfigyelni rá, hogy valójában mi is történik a pénzzel. And how you can protect yourself from money being debased. És hogy tudod megvédeni magad a pénzeknek az elrontásától, az értéktelenítésétől. And people are going to protect themselves because of that. És az emberek ezért meg is fogják magukat védeni ettől. From there, the question is how many people remove to self-custody. És én már csak az a kérdés, hogy hány ember fog elmenni abba az irányba, hogy a saját magának őrzi meg fizikai kriptopénztárcán, vagy saját magának őrzi meg a kriptóját, ami az a lényeg, hogy 12-24 biztonsági szava megvan hozzá. And as well. And I think you have to look at some of the things that you see in the world today is És szerintem pár dolog, ami a világban van manapság, arra olyan szemmel kell tekinteni, behind the scenes being coordinated. hogy a színfalak mögött ugyebár ezek koordinálva vannak, itt összejátszanak. And whether they are or not, I think it's worth thinking that way. És akár így van, akár sem, ezen mindenképp megéri elgondolkozni. Why I say that is if you said És hogy miért is mondom ezt, mert hogyha tegyük fel, human nature, if you could steal the productivity. az emberi természetet, hogyha felhozzuk, hogyha el tudod lopni a termelékenységet, Should flow to society in the form of lower prices. ami ugyebár el kéne, hogy jusson a lakossághoz úgy, hogy olcsóbbak az árak, By controlling money. azzal, hogy manipulálod a pénzrendszert, Human nature says that will always happen. akkor az emberi természet azt mondja, hogy mindig is ez fog történni. Erre pont jó itt a 2000. részből, ugyebár termelékenység, ez a lényeg az egésznek, erről fog szólni. Hát Jeff Buszén is a 2000. résznek egyik részbe az ihletét innen szedtem, ez a termelékenység vs. infláció történetből. Ugyebár valóságban itt van, hogy ugyebár semmi már dagasztógép, tehát sokkal olcsóbb minden. Dagasztógép termelékenység növekedés, kevesebb munkával ugyanannyi kenyér. Vagy a másik valóság, a defláció, a technológiai fejlődés, termelékenység, növekedés egyenlő bőség egyenlő jólét, ami azt jelenti, hogy kevesebb munkával ugyanannyi kenyeret vagy házat lehet csinálni, vagy ugyanannyi munkával több kenyeret vagy házat. És ez működött is 1950-től 70-ig. Akkor ugye a termelékenység növekedés 80% volt, a fizetés emelés is 80% volt, adották a népnek. Aztán 71-ben eltörölték az aranyfedezetet, és akkor utána már jött a fosztogatás, utána 135 vagy 44%, attól függ milyen időtávon vesszük, utána ennyit loptak, ugyebár ha volt mondjuk 250% termelékenység növekedés, amennyivel olcsóbb lenne a kenyér, akkor azt ellopták, és az embereknek nem adtak belőle csak 115-öt. Itt meg 45 az egyhez képest, itt 44-et loptak. Jó, úgyhogy ez a lényeg ugyebár a gazdagoknak, mert hát bőségben a nép nem akar az urak szolgája lenni, szolgák nélkül meg az uraknak is dolgozniuk kellene. Jó, és akkor tovább. Greed will make that happen, no matter what. Tehát tök mindegy mi történik, a kapzsiság az mindig ebbe az irányba fogja vinni az egészet. And we've always lived so all throughout history. Greed will make prices drop, you're saying? Tehát azt mondod, hogy a kapzsiság miatt olcsóbbak lesznek a dolgok, nem, dehogy is. So the natural state of a free market is deflationary. Tehát a piacoknak, a szabad piacoknak a természetes állapota az a defláció, ugye már ez a valóság, a defláció, hogy mindennek csökken az ára. So there is no inflation
over a long enough time period, because what Tehát ezt hosszú távon nézzük, nem létezik infláció. we do, we use things that give us Mert mit csinálunk? Azért nem létezik infláció, mert mit csinálunk? more value. Olyan dolgokat találunk fel, meg fejlesztünk, amivel több értéket teremtünk saját magunknak, ami értékesebb. Vagy olcsóbb lesz valami Why tőle. you're using Riverside right now, an app to create Miért használod például most a Riverside applikációt, amiben felvesszük itt a műsort, ezt a videós applikációt, this podcast, is it gives you more value. hogy ezt a podcastet felvegyük, azért, mert ez több értéket ad neked. And if something competed with Riverside that didn't give you more value and it cost És egy másik ilyen videófelvő szoftver, a Riverside-nak lenne valami versenytársa, ami sokkal hasznosabb lenne, meg praktikusabb lenne. more, you would use. Ja, ami nem lenne hasznosabb és praktikusabb ennél most a Riverside-nál, mint amiben felveszik a műsort, és még drágább is lenne, akkor persze, hogy nem azt használnád, hogyha nem is olyan jó, meg még drágább is. You wouldn't use it, right? If something gave Így you van. more value and cost less, De ha valami hasznosabb számodra, több értéket ad, és még olcsóbb is, use it. akkor persze, hogy azt fogod használni. But everything we use creates more. It gives us more value. And Szóval minden, amit használunk, az több értéket vagy hasznot terem nekünk. that means the natural state has to be deflationary. Ez ugye már azt jelenti, hogy a természetes állapot a defláció alapjáraton minden deflációs, ez a valóság. Of a free market. The only Egy szabad reason things are piacon, inflated- szabad piacon, ugyebár ezt korlátozzák a nyugati szankciók, meg minden hülyeség. Az egyetlen dolog, amiért infláció létezik, short-term cycles, right, with the supply constraint or something. But then when it hát itt ilyen minden rövidtávú ciklusok, megszorítások, meg ez az kínálat megszorítások. ends up happening is the free market, because of the margins of that supply constraint, entrepreneurs attack it and create a different way of a model to create abundance. Tehát mindegy, lényegében azt akarja elmondani, hogy vannak hogy vannak rosszul működő folyamatok, meg nem optimálisak, meg problémák a világon, és akkor ezt a befektetők megtalálják, meglátják egy adott rendszerbe, folyamatban hol vannak a hibák, hol vannak a nem hasznos lépések, a fölösleges dolgok, azt kiszedik belőle, és akkor így teremtenek bőséget, hogy bár csak a lényegre koncentrálunk, meg a problémákat megoldjuk. And so the natural state over a longer term is always of a free market is Szóval inflationary. a szabad piacnak, hosszú távon a szabad piacnak mindig is deflációsnak kell lennie, ez a valóság. We've always lived in Így the is van. opposite. És mindig az ellenkezőjébe éltünk, ugye bár egy mesterséges világban fenntartva itt nyomják a propagandát. And we live in the opposite because És teljesen a túloldalán az ellentétes irányába élünk a valóságnak, effectively, if you could steal a small amount of money from everybody, mert a valóságban, hogyha hatékonyan el tudod lopni egy kis pénzét mindenkinek, over time, you can aggregate a massive control for doing nothing. akkor hosszú távon akkora irányításod, hatalmad lesz minden fölött, úgy lesz hatalmad minden fölött, hogy semmit nem csinálsz az égvilágon, ugyebár nem dolgoznak ez a bankár dinasztiák már évszázadok óta, csak ők irányítják az egész világot, mert mindig egy kicsit ellopnak mindenkitől. Ezért nem lehet, ugyebár a mesterséges infláció, az is a véde ki van írva a fontos meetingnek az elejére, hogy árstabilitás, ugyebár azt nyomják, hogy a 2%-os infláció, ami a 2%-os pénzrontás, stabilan mindig 2%-kal elrontják a pénzt, mert a rejtett adó feltűnik a népnek is, ha magas. Ugyebár ezért szeretik, itt megint akkor itt egy kicsit belemegyek, itt is van ugyebár békeidőben 1 év alatt kb. Így néz ki a hivatalos sztori. A vásárlóérték 1 évnyi békeidőben csinálnak, hát a hivatalos boltban ugyebár lesz 5% infláció, hivatalosan lejelentenek 2 fizetésemeléstek, meg adnak 1-et. És akkor a vásárlóérték vesztés 4%. Csak hát most meg ugyebár ezt csinálták, itt nem békeidő volt, 10 évnyi békeidőbeli mesterséges inflációt lenyomtak 2020-2023 közt itt Covid meg háborúk álcája mögött, úgyhogy most egy 40% vásárló értékvesztés volt. És akkor igen, ez a lényege, hogy csak 2%-ot akarnak lopni, de az mindig kötelező, stabilan 2%-kal rontani a pénzeket, és akkor így lesz végtelen hatalmuk a végén folyamatosan. So human society always has been wired. If you could game it, you would. Szóval az emberi vagy társadalom mindig is erre volt beprogramozva végül is, hogyha ki tudod játszani a többieket, akkor ki fogod játszani őket. That's why gold gets corrupted.
Ezért manipulálják ugyebár az aranynak is az árát, hát az sem megy sehova már 10 éve, ugyanannyi, az közben mennyivel drágább lett a kenyér. Ezért törik darabokra az összes rendszert, meg folyamatot, meg minden, hogy senki ne tudja megérteni, hogy áll össze az egész. Aztán végső soron meg ugyebár jön a háború, hozzák a háborújukat, mert úgy szétszakítják, úgy tönkreteszik már az egész világot, meg a rendszert itt a hazugságaikkal, hogy utána újra kell indítani az egész rendszert, és akkor az háborúval szokták ilyenkor álcázni. Aztán újra beindítják ugyanezt a hitelbuborék piramisjáték pénzrendszert, amivel az elején kezdték. Szóval a természetes állapot a szabad piacoknál mindig is a szabad piacok, meg a defláció, és mi mindig az ellenkezőjébe éltünk. Az ellenkezője van pont bemagyarázva mindenkinek, ami azt jelenti, hogy minden egyes történelemkönyv, amit valaha bárki is írt, abba benne van ez a hibakód, ez bele van írva ez a hiba mindenhova, mintha az infláció az valóság lenne. It also has the error code because we never had something decentralized and secure. És azért is van ez a hibakód, még azért létezhet ez a hibakód, mert eddig soha a büdös életben nem volt semmink, ami decentralizált és biztonságos lenne. Ugyebár nem egy központi asztalnál, centralizált központi asztalnál 5-10 eldöntik, hogy akkor mi legyen 100 millió emberrel. Hanem itt külön mindenki magának dönthet mindenről. That could be decentralized and secure throughout time. De ez most már igen, már elérkeztünk, már idővel már átállhatunk decentralizált biztonságos rendszerekre is. And the winners write the history books. És a győztesek írják a történelemkönyveket. Ami azt jelenti, hogy a bitcoin előtt a teljes történelmünk, ami eddig létezett a bitcoin előtt, abban mindegyikbe bele volt programozva ez a hibakód, hogy hibásan azt higgyük, hogy hogy az infláció az létezik, meg eredom az. Tehát teljesen egyértelműen nem furcsa, ez észszerű, hogy az emberek meg vannak zavarodva, mert hát nem tudják, hát nem a valóságban nevelte fel őket a rendszer. With what this new insight drives forward rather than looking through the past. It makes perfect sense. És igen, tehát ez a mostani a bitcoinnak a rendszere meg visz előre minket, és nem a múltban, teljes... Now, what are we up against? Abszolút ez az értelme. Up against. Tehát mivel megyünk szembe alapjáraton, mivel megy a bitcoin szembe? You have a system that's 10,000 times bigger. Ha van egy rendszered, ami 10.000-szer nagyobb, it gains its power by stealing yours. És onnan szerzi a hatalmát, hogy ellopja tőled a tiédet. Right, by stealing money. Azon keresztül, hogy már ellopja a pénzedet. Then what is it up against? It's up against all human action. Akkor ez mivel megy szembe? Ez szembe megy minden egyes emberi tevékenységgel vagy cselekvéssel. Doing that. And I'm going to get in specifically how that works. És bele fogok menni kifejezetten, hogy is működik ez az egész. It's also up against some coordination of, you could say the ETF. És ez szembe megy például, hát mondhatjuk a Spotify ETF-et is felhozhatjuk. ETF and what Warren is doing at the same time to try to make self-custodial illegal. Tehát a Spotify ETF-eket is felhozhatjuk, ugyebár ott az a lényege, hogy ott egy harmadik cég őrzi meg az embernek, BlackRock, vagy iShares, vagy akármi, vagy ARK Invest, harmadik fél őrzi meg az embernek a bitcoinját. És hogyha felhozzuk emellé, hogy Elizabeth Warren most milyen irányba megy, hogy ő be is akarja tiltani, hogy nehogy magának őrizhesse meg senki a vagyonát, a bitcoinját a saját megőrzéses pénztárcáján. Right. And the ETF can short and create fractionalized on top of Bitcoin and then acquire more Bitcoin. Jó, és igen, hát az ETF-ekkel is ott lehet még sortolni a bitcoin, meg azzal is még manipulálni az árát. Then you could say, and it's worth thinking that could happen, because then you're immune from it. But if that was coordinated, I'm not saying it is, but if that was itt már igen, már bekavarodás, de hogyha ez nem lenne koordinált, igen, itt az egész a háttérben. A whole bunch of people would trade their Bitcoin or their paper Bitcoin in.
akkor az emberek ugyebár a bitcoinjukkal, vagyis hát a papír bitcoinjukkal kereskednének, mert a Spoditon ETF az is végül is egy papír bitcoin, kap az ember egy értékpapírt, egy tartozok neked cetlit, arról is a videó, arról, hogy bár a harmadik cég, a BlackRocknál mondjuk van egy bitcoinom, de az nem nálam van, az a BlackRock őrzi meg, ha nem akarja ideadni nekem, akkor nem adja ide, vagy ha csődbe megy, meg ilyenek, persze nem valószínű. De ez a papír bitcoin, mert csak egy papíron van róla. Ahogy az Spoditon ETF-ekben egyre több és több bitcoin folyik. Aztán ugye be lehet itt is manipulálni, mert hitelből szerencsejátékot lehet játszani az ETF-ekkel is. Hát itt már annyi, hogy jó, akkor most már nem kifejezetten spot bitcoin ETF-ről beszélünk, mert a mögött valójában annyi bitcoin van, amennyi. A futures bitcoin ETF, ott meg papírpénz alapon lehet akármennyit létrehozni belőle, mert annak semmi köze nincs a bitcoinhoz, csak az ármozgására fogadnak. És ezzel le is tudják nyomni a bitcoinnak az árát. Hát most is látjuk olyan gyönyörű példa, ha már itt tartunk, akkor ugyebár a 3 hete lassan már egy hónapja el van fogadva a Spoditon ETF, $1,5 billió, 1500 millió dollárral többért vettek, mint amennyire eladtak, az lefelé megy az ár meg oldalra, nem ment fel, mert szénné van manipulálva, jó, ez meg az OTC piacoknak a háttere. Úgyhogy ilyenek is vannak itt, ezért nem igazán nem az ára fontos az ebbe, hát az úgyis felmegy hosszú távon, de nézzük, tudják manipulálni, igen, leverage-el, hitelből szerencsejátékozással lentartani a bitcoinnak az árát mesterségesen. Just like gold has been suppressed. Ugyanúgy, ahogy az aranynak az árát is ugyebár elnyomták, hát az arany az megint egy nagyon jó példa, ha már itt tartunk, akkor egy-két ilyen 10 másodperces háttérszösszenet. Hát az arany ugyebár látjuk, hogy oké, ott nőtt meg ilyenek, de hát 2010-ben ugyanannyi volt, hát jó, egy kicsit fölötte van, hűha, az arany ér 10-15%-kal többet, mint 2010-ben. Csak akkor, ha már itt tartunk, akkor nézzük már meg, hogy egy kenyér azt mondja, hogy kenyérnek az ára. Igen, az meg mennyi volt mondjuk 2010-ben, csak hogyha már ne romló papírpénzbe próbáljon senki visszanyítani, mert az égvilágon semmi értelme nincs, az parasztvakítás. Na hol van már? Ja, itt vannak az árak. Igen, 2010-ben a kenyérnek az ára. Azt mondja, hogy a piros az, igen, nem a félbarna, tök mindegy, a pirosra nem akar rámenni, de nem érdekel. 250 forint volt a kenyér 2010-ben. Most meg ugyebár 750 forint, tehát 3-szor annyiba kerül a kenyér, az arany meg nőtt 10%-ot. Jaj, de jó, hát akkor csak fele annyi kenyeret tudok venni belőle, vagy még annyit se, mint 10 évvel ezelőtt. Jó, aranyár manipuláció, az is megy évtizedek óta, az még 50 évvel ezelőtt még a nagyok még vettek aranyat, akkor volt értelme, csak aztán 71 óta eltörölték a fedezetet, utána felmanipulálták egy évtizedig, vagy valami, azóta be van dögölve az aranynak az ára is. Na és akkor tovább szénné van manipulálva ugyebár mindenhol. And you could create effectively unlimited leverage in that system over time. Hosszú távon ilyen végtelen hitelbuborék, nem is hitelbuborék, végtelen hitelből szerencsejátékozós piramisjátékot lehet építeni itt a tőzsdei manipulációkból, az egészből, akár arany, akár bitcoin. Hát a bitcoinnál futures, de a spot bitcoin ETF-fel már talán annyira nem. And paper contracts to Bitcoin. És papírszerződésekkel, papírszerződés alapú bitcoinokkal, meg ez az szarrá lehet manipulálni a rendszert, az árát legalábbis a bitcoinnak, mert csak az árát tudják, a valóságot azt nem. But for people that are scared of that. De azokra az emberek, akik meg vannak ettől ijedve, hogy jaj, most az ára az most hol van a bitcoinnak. And I'm not saying some of that won't happen in the short term. És nem mondom, hogy rövid távon nem lesznek még ilyen manipulációk, meg ilyesmi. Because an office action by a Warren it will drive fear in the market. Mert hogyha például Elizabeth Warren, igen, ha betiltaná illegálissá tenni, hogy bárki megőriztesse a bitcoinját, akkor az mondjuk félelmet keltene a piacokon. Ezzel egy időben az emberek elkezdenék majd itt sortolgatni, a kereskedők, meg ilyesmi, hogy lentebb manipulálják az árát. Rövid távon ez még megtörténhet. De a végső soron ez mit okozna, hogyha betiltanák illegálisra tennék, hogy bárki megőriztesse saját magának a bitcoinját? Rengeteg ember van a világon, akinek már van bitcoinja és saját maga őrzi. És minden egyes évben egyre decentralizáltabb és biztonságosabb lesz az egész. És jó pár ember van már a világon, akik benéztek a színfalak mögé.
And once they've looked behind the curtain at how money works, És amint benéznek az emberek a színfalak mögé, és rájönnek, hogy hogyan működik a pénzrendszer, a kormányzati pénzrendszerek, hogy működnek, they're never going back. akkor soha büdös életben nem akarnak visszamenni papírpénzrendszerbe. Tök mindegy, hogy papírpénzes hülyárba hol van a bitcoinnak az ára, meg ez az. A lényeget utána megértik. And so you probably run a node. I run a node. I'm not selling my Bitcoin. Tehát például lehet, hogy te is futtatsz egy nódot, én is futtatok egy nódot, egy számítógépet, amin megy a bitcoinnak a hálózata, fenntartjuk a tranzakciókat, meg a rendszert, és én nem adom el a bitcoinomat. And every time price falls, well, actually, I buy it anyways. És bármikor, amikor az ára leesik a bitcoinnak, hát végül is nekem tök mindegy, mert én is úgyis veszem a bitcoint, ha leesik akkor is. But there's more and more people, Bitcoiners, that understand this. De akkor azzal, ahogy esik az ára, egyre több és több ember lesz bitcoinos, aki megérti ezt az egészet, hogy működik. Just take that into self-custody. És utána elkezdik majd saját pénztárcába tárolni a bitcoint. So the reaction to the system driving, trying to financialize this. És a rendszerre történő reakciója az embereknek az lesz, hogyha próbálják itt tiltani, hogy bár senki ne őrizhesse magának a bitcoin, akkor még többen akarják majd maguknak megőrizni kormánytól függetlenül, hogy ne tudjanak beleszólni. Főleg adott áraknál, ha itt éppen szakítgatják, meg ilyesmi, most lemanipulálják az árát, vagy valami, akkor annál többen veszik ki, hogy még jobban megőrizzék maguknak. És ahogy ez, miközben ez történik, és ugye hát lehet persze, hogy itt koordinált, itt manipulálgatják a háttérbe az egészet, persze nem mondom, hogy ez így van, oké. De hogyha így lenne, hogy szét van manipulálva az egész a háttérben, rövid távon, és ez egy támadási irány lenne, direkt a bitcoin támadnák ezzel, akkor mi történne, mi lenne a vége ennek az egésznek? Akkor bekövetkezne a valaha volt világtörténelem legnagyobb short squeeze, amikor jól beszakítanák az árát mindennek, még soha nem láttunk ilyet. És ebbe a short squeeze-be, ebbe a nagy árbeszakadásba, ugye a hitelből szerencsejátékozó óriás cégeknek a broker szerencsejátékosait mindenkit kiirtanának a picsába, kipucolnák őket. Not acting with integrity or honesty, because Bitcoin doesn't care. It's imposing fair rules on systems. Tehát akik ugye már nem őszintén, vagy akik ilyen mocskos módon manipulálják, meg játszogatnak a háttérbe, azokat kiirtaná az egészet a rendszer, mert mert a bitcoin egyáltalán nem érdekli, hogy ezeket mit akarnak itt manipulálni. A bitcoin így is úgy is bevezeti a fair az egyértelmű, hát a fair szabályokat a társadalomra. És egyáltalán nem érdekli a bitcoin, se én, senki nem érdekli a bitcoint. A bitcoin az megy, azt megcsinálja a dolgát, helyre teszi a világot. Wow, a lot to unpack right there. Egy csomó dolgot elmondtál itt egy szuszra. And some notes we can come back to them. Én csináltam pár jegyzetet, és majd beszéltünk azokról is. I asked you if to clarify something, and I had it wrong, but és megkérdeztelek, hogy valamit tisztázunk, és lehet, hogy rosszul értem. I said, so it's greed that drives prices down. De elgondolkoztam azon, hogy azt mondtad, hogy a kapzsiság miatt lesznek olcsóbbak a dolgok, de aztán persze mondtad, ezt csak félreértettem, mondtad, hogy nem, hát pont az ellenkező, nem lesz olcsóbb semmi a kapzsiság miatt, pont, hogy amiatt lesz drágább. But if you think about it, in a true free market, de ha belegondolsz, egy valódi szabad piacon, we could stay free and not be co-opted and gained. Hogyha tényleg szabad piac lenne, és ugye már nem manipulálnák szarrá, meg játszanák ki az egészet, so in a true free market, it almost would be greed that would drive prices down. És egy valódi szabad piacon az már szinte kapzsiságnak tűnne, igen, hogy az árak mennének lefelé. Tehát ugye ez lenne a lényeg, egy valódi szabad piacon esnének az árak, az deflációs lenne. Mert hogyha például egy adott szektorban, adott kategóriában valami termékbe te nagyon jól keresnél, rengeteg pénzed lenne rajta, akkor én azt mondanám, hogy akkor bejönne az én kapzsiságom, jól? Akkor azt mondanám, hogy akkor én belépek eléd, és akkor egy kicsit kevesebbért megcsinálom ugyanazt, de akkor nekem is lesz pénzem belőle, és akkor bejövök itt konkurenciának. Igaz? Igen.
Go ahead, keep going. Gyerünk It's folytasd. just, Ja. it's interesting when you kind of flip it on its head and you have to kind of Csak érdekes, amikor átgondolod a fejedbe, hogy sort of parentheses in a free market because hogy is működik, vagy mi történne egy szabad piacon. what we're being told by the leaders is it's greed that's driving prices up. Mert hát jó, hát ugyebár minek mondjam már ezeket, a főnökök, a világ irányítói, ugyebár azt hazudják, azt mesélik be mindenkinek, a kapzsiság miatt nőnek az árak. It's these greedy gas stations that drive prices up, etc. Mert hogy jaj, mert hát a benzinkutak, a kapzsik, meg ilyenek, csak azért nő az olajnak az ára, meg ilyen hülyeségek. But in a free market, greed De egy will szabad piacon actually drive prices down. a kapzsiság valójában csökkenteni az árakat, nem hogy növelni, csökkenteni. It'd be the opposite. We don't Teljesen az ellentéte lenne a mostani mesterséges világnak, mint amiben élünk. only get paid, we get paid, entrepreneurs get paid when they create more value for others. Tehát ugyebár mi is minket akkor fizetnek ki, a befektetőket akkor fizetik ki, mi akkor kapunk plusz pénzt, vagy akkor járunk jobban, akkor lesz több vagyonunk. Hogyha több értéket teremtünk másoknak, hasznosak vagyunk mások számára, hasznos az, amit csinálunk, mi csak akkor. Hogyha nem hasznos, amit csinálunk, hát akkor be is záratjuk a boltot, akkor minek? Semmi értelme, mert a másik cégtől megveszik olcsóbban a hasznos dolgot, azt ennyi. Period. És itt a vége, ennyi, hasznosabbnak kell, jobban fejlődni kell, termelékenységet növelni kell, akkor jó egy befektető, csak akkor marad életképes. And that's a competitive process. És ez egy versenyképes And folyamat, so they see, and in a free market, that competitive process continues to attack. And where would és látjuk, hogy itt igen, azt mondja, hogy hát még egyszer egy versenyképes piac, egy szabad piacon ez a versenyképes folyamat folyamatosan támad, tehát mindig ugyebár defláció egyre olcsóbb lenne, mert a másik is akar egy szeretet a tortából az adja olcsóbban, és akkor mindennek megy le az ára, egymás ellenharcolnak. Ki tudja olcsóbban adni, hogy neki is süssön a tortából. an entrepreneur go? Would you go to create the next calculator app? És mit csinálna, ugyebár alapvetően tegyük fel, mit csinál egy befektető, mit csinálna? Megcsinálnád a következő számológép applikációt? Yeah, not It's already free. Or Hát ne, ami már most is ingyen van, ugyebár a számológép applikáció, hát sem érte megcsinálni. or would you go create, or would you go attack an industry that had high margins? Vagy mennél, azt megtámadnál egy olyan szektort, idéjelben megtámadnál, kinéznél magadnak egy olyan szektort, ahol irgalmatlan nagy árrésekkel dolgoznak, teli vannak pénzzel, azt akkor oda bemennél, egy kicsivel jobban csinálnád, mint ők, azt te is tele lennél pénzzel, de ott lehetnél a piacon, mert olcsóban tudnád adni a fölöslegesen drágán adós monopóliumok mellett. Greed. It make perfect Természetesen, igen. sense, right? So Ez az észszerű gondolkodás teljes mértékben. market is constantly under attack. Szóval a szabad piacok folyamatosan támadás alatt vannak a jelenlegi rendszerben. There is no monopoly in a free market. Egy szabad piacon nem is lehetne ugyebár monopólium, It can't be. So in this lehetetlen lenne. of innovation, this bell curve, and you have sort of the innovators, the true believers, and then you sort of have this chasm. And the chasm is Hát itt a kezem itt kb. Arról beszél, hogy meg a bell curve-ről pillanat mutatok már mindjárt ehhez is egy képet, hogy a technológiai fejlődés, bell curve a harangörbe, ugyebár technológiai fejlődés. Igen, itt van a bell curve harangörbe. Itt például, hogy a innovációk, fejlesztések, hogy mennek, itt ugyebár elején még csak az innovátorok, a fejlesztők vannak, utána akik koraian kezdő emberek az elején, akik elkezdik használni az új technológiát, utána a korai nagy többség, utána a késői nagy többség, a végén meg a lemaradók, és akkor így, mert ez a piros, ez a harangörbe. Közepén a legtöbb, két szélén meg a kevesebb. Jó. És akkor itt van ez a csazm, arról beszél, hogy hol lesz majd, mert itt a piaci értéke a kék vonal, az meg azt mondja, hogy az ára hogy megy valaminek, valami fejlesztésnek. És hát mondjuk azt, hogy mondjuk innen meg kell kezd nőni az ára, vagy innen, vagy akárhonnan. Az a lényeg, hogy a szürke vonalakat mondjuk vehetjük úgy, hogy ezek a kezömök, amit Mark Moss mondta, hogy ezek a szakadékok, vagy ilyesmi, amin át kell ugrani, túl kell tenni magunkat, vagy a híd, ami ha átmegyünk, akkor utána még egy nagy csomó ember fog bejönni meg. Ott van egy nagy ugrás, egy nagy változás a felhasználók számába a rendszerben. where something has to shift, in the mindset of people to sort of bring that early majority in. And És hogy igen, hogy minek kellene vajon az emberek fejébe megváltoznia az emberek gondolkodás módjába, hogy itt az early adopterek itt bejöjjenek az első emberek, mert hát most is egy ilyen 3 vagy 5% ha tud a világon a kriptókról, mert annyi embernek van maximum kriptója, még 10%-nál se tartunk. Mi ez a nagy, mi kellene az a gondolkodás módbeli váltás, ami meghozná ezt az áttörést nekünk? there's lots of things that could
caused that shift to happen, that chasm to be crossed, if you will. És egy csomó dolog segíthetne nekünk ebbe, hogy átlépjünk, átugorjunk ezen a határon. I think the ETF is a big piece of that, so all these Szerintem a Spotlighten ETF is egy nagy részét, egy jelentős részt teszik ki ebből. people who think, well, it's just magic internet money, I don't trust it, it's a scam, it's a tulip, it's whatever. És akkor ugyebár benne, akik eddig olyan emberek voltak, akik azt mondták, hogy jaj, ez csak egy mágikus internetpénz, nem bízok benne, ez egy csalás, ez egy tulipánmánia, meg blablabla. Bla, bla. Or it's too difficult, I don't, fill in the blank. Vagy túl nehéz, vagy nem értik, hát tölts ki a maradékot, talált ki, ugye már mindenféle hülyeséggel szoktak jönni, hogy miért nem értik, mert miért hülyeség az idióták szerint. All of a sudden they're like, well shoot, if my financial advisor tells me to buy it, if BlackRock has it. De a végén ugyebár ők is, hogyha így jönnek, hogy jaj, hát akkor ha most már a pénzügyi tanácsadóm is azt mondja, meg ha már BlackRock is azt mondja, hogy vegyek bitcoint, hát akkor... Akkor ezzel átugorhatnánk ezen a határon, ez gondolkodásmódbeli változást jelenthet, ugyebár sokan mondják, hogy most ez, ahogy elfogadták Spotlighten ETF-et az USA tőzsde felügyeletén, így akkor hivatalosan akkor kimondták, hogy nem kell félni a népnől, a kormány áldását adja rá, vehet mindenki bitcoin, mert az jó dolog. There's also another paradigm, and so I gave a presentation at Big Block. Van még egy nagy paradigma, van a Big Block Blue-on, meg igen, prezentációt tartottam a bitcoinról, a technológiai forradalmakról beszéltem, elég gyakran beszélek ezekről. I got this from this book, Technological Innovations and Financial Capital by Carlota Perez. És Carlota Pereznek a technológiai innovációk, fejlesztések és a pénzügyi tőkék című könyvéből idéztem, és arról beszél, the things that these technologies have to do in order to sort of have this revolution, and some of hogy a technológiáknak milyen változáson kell átmenniük, hogy elindítsanak egy forradalmat, that is in the mindset. És sok esetben ez a gondolkodás módján múlott csak az embereknek, hogy átlépjék ezt a határt. Az egész technológia a világ szerte. Sort of we have this normalcy bias, it's a recency bias. Hey, money always mert vannak ilyen-olyan beállítottságai, meg nézőpontjai az embereknek, has to go up. Hey, hogy ugyebár ezek a megszokott dolgok, jaj, hát a pénznek mindig nőnie kell. Just how it goes. Ha mindig így volt, hát mindig mindennek nőtt az ára, hát ez természetes, hát ez mindig nő, minden. And so that has to change, but és ezt kellene ugyebár megváltoztatni, megfordítani, mert hát nem ez a valóság. People that are entrenched in that don't want that to happen. De vannak emberek, akik görcsösen ragaszkodnak ebbe, de hát a pénz az mindig romlik, meg mindig mindennek nagyobb az ára, hát én nem akarom, hogy megváltozzon, hát ehhez szoktam hozzá, beleneveltek ebbe, hogy ellopják a pénzemet a pénzrontásra, hát ez nekem jó, én utálom a változást, hogy ebbe görcsösen ragaszkodok a múltba, mert a náci jobbos mentalitás általában, ezt én teszem hozzá. Szóval harcolnunk kell végül is ezzel a narancspirulás mozgalommal szembe itt az idiótákkal, akik görcsösen ragaszkodnak a múlthoz, semmit nem akarnak tanulni, meg fejlődni, meg előre menni. De említettél még egy dolgot, ami az volt, hogy valami Lidvik Crack-up boomnak hívta. Na mindjárt meglátjuk mi ez. Igen, és akkor azt mondta ki ez az emberünk, hogy aztán eljön a pillanat, amikor egyszer csak hirtelen rájönnek az emberek, ráébrednek, hogy az infláció az végleges, hosszú távon, és szándékos, mesterséges dolog itt az infláció. Yeah. So all of a sudden, maybe in the last 10 years, inflation has been sort of thrown into the forefront. És egyszer csak mondjuk az elmúlt 10 évben az inflációt előtérbe hozták. They're saying, our goal is to get it back down. We only want 2%. És ugye a Városi Központi Bankja nyomja, hogy jaj, hát az a célunk, a nagyszabású cél, hogy hogy levigyük, hogy csak 2% legyen. Oh, so it's intentional that you want to steal from me, and I think... és akkor már szóval ugye már szándékosan akartok lopni tőlem, szándékosan 2%-ot minden évben el akartok lopni, annyival elrontjátok a pénznek az értékét. People are doing that, and so sort of bringing this together, that chasm... És az emberek is igen értegetik, ezt lassan már kell összeállni a fejükbe. Brought sort of legitimized by Wall Street jumping in. És igen, hogy ezt a határon, a bitcoinnak a határán itt hogy ugrunk át, hogy még több ember jöjjön, nem csak a Wall Street hozza a pénzeket itt a Spot Bitcoin ETF-en keresztül,
Nem csak ez segít And ebbe. then also the chasm being crossed where people are suddenly waking up to the fact that inflation is permanent. De az is segít nekünk a következő fázisába lépni a bitcoinnak, ugyebár az emberek lassan már egy páran kezdenek rájönni, hogy az infláció, az állandó és az szándékosan van fenntartva. És egy idő után mindenki rá fog jönni, hogy ugyebár mindenkinek le fog esni, hogy meg kell védeni a vagyonomat. When you add those two things together, És ezt a kettőt összeadjuk, it's a pretty big, hopefully it'll be a pretty big shift to get people to sort of see that new world. akkor remélhetőleg ez elhozná azt a nagyobb váltást, vagy igen, változást, hogy az emberek megláthatnák, hogy milyen irányba halad, hogy az új világ nézetet előtérbe kerülne, és akkor látnák, hogy milyen irányba haladhatunk, és beindulna jobban az egész világ. Yeah, so think about yourself, and let's go. Igen, és gondolom mondjuk magadra, Why does this exist? vagy gondoljunk arra, hogy én is mondjuk gondoljunk arra, hogy miért létezik, miért így van ez az egész. And how much do you know about Bitcoin, and how much of your time is in Bitcoin? És hogy mennyit tudsz te a bitcoinról, és mennyi idődet fektetted eddig a bitcoinba. And then play that forward, and how. Aztán játsszuk le előre a jövőbe, hogy mi történhet. Just to say, how much was it 3, 4, or 5 years ago? Csak feltételezzük, ugye már mennyit tudtál a bitcoinról 3 vagy 5 évvel ezelőtt. As you started to understand, and how much Amikor még csak elkezdted épp, hogy megérteni, kapizsgáltad, hogy kb. Ez miről szólhat. now? És hogy tegyük hozzá, hogy na most jelenleg mennyi tudásod van róla, mennyire értesz hozzá. Will it be? Aztán tegyük fel, hogy mennyi lesz majd a jövőben, mennyivel többet fogsz még tudni róla. And then let's walk through how this works. And so És menjünk végig, sétáljunk végig rajta, hogy hogyan működik ez az egész. So we've already made a point. The free market is deflationary. Tehát egy dolgot már tisztáztunk ugyebár. A szabad piac az deflációs. Itt nincs mit magyarázni, ez a valóság. Right. The natural state of the free market is deflationary. A szabad piacoknak a természetes állapota az a defláció. So that means every single person Szóval ez azt jelenti, hogy minden egyes says, ember, yeah, and then goes on and carries on their life aki azt mondja, hogy igen, in the other world. aztán mégiscsak tovább megy, és akkor folytatja az életét a mesterséges világban, meg a rendszerbe, továbbra is, a másik Making világban. the other world stronger. Az a másik világot erősíti a rendszernek a világát, a mesterségeset. To their own demise. A saját kárára, ugyebár, mert hát tőle meg lopják el a pénzét a mesterséges inflációval közben, de imádja. Every single, so the amount of time that you're measuring from the other system, if you can say yes and prices fall to the marginal cost of production. Tehát igen, hogy mennyi időt tölt az ember a mesterséges rendszerbeli világba. Over time, and technology is a lever on that. And it's Pillanat, itt igen, és az árak csökkennek. over time. Ugyebár hosszú távon a valóságban meg csökkennek a termékeknek, meg a termelésnek az ára, meg a Technology is költsége. lever on that. És a technológia az csak egy kapcsoló itt az egészen. It's an exponential lever that makes prices fall faster. És egy exponenciális kapcsoló, ami miatt ugyebár ahogy fejlődik a technológia exponenciális, annál gyorsabban csökken mindennek az ára, minél hatékonyabb lesz mindennek a gyártása, meg a termelése, meg előállítása. Then what you're doing by trying to capture wealth in the existing system Akkor, hogyha te mit csinálsz azzal, hogyha te a jelenlegi mesterséges kormányzati manipulált rendszerbe próbálod megőrizni a vagyonod, all of the things in the existing system are minden dolog a jelenlegi rendszerben, making everything worse for you. minden rosszabbá tesz, te rosszabbul jársz mindentől a jelenlegi rendszerben, minden úgy van kitalálva, ugyebár, hogy csak te jár rosszabbul belőle. Let me just show Jaj, hát itt kormánycsókosokról nem beszélünk, itt csak az átlagemberről beszélünk, azt én teszem hozzá. Igen, you how that works. So, és hagy mutassam be, hagy bizonyítsam be neked, hogy működik ez az egész. Szóval, you know this, Mark, the Magnificent Seven, the tech companies. Szóval te is tudod már, a csodálatos hetek itt a 7 technológiai cég, nagy technológiai név, jó, tegnap is volt az adáson, most nem mondom el őket, mindegy. Without the return of the tech companies. Tehát ezeknek a nyereség adatai nélkül, hát ha már itt vagyunk, pont a múltkor frissítettem, elmondom ezt a hetet is, azt mondja, hogy Google, Microsoft, Meta, Amazon, Apple, Tesla, Nvidia, ez a 7 nagy hetek, régen még a Netflix is benne volt a fangba, de most már nagy hetek vannak. Jó, tovább, igen,
S&P would be negative. Hogyha, igen, és akkor hogy a Uber most igen, hogy így van, hogy az S&P negatívban lenne, ha az S&P részvényből, ami a S&P-be jó, akkor már az is S&P-be, itt vagyunk S&P-be 500 külön cégnek a részvénye van benne. Ha ebből az 500-ból csak ezt a 7-et kiszednénk, akkor már rögtön negatívban lenne az S&P, miközben éveleje óta, mindegy, tavaly éveleje óta, tök mindegy, lassan is tölt be, annyira nem érdekel, miért van berassulva ennyire a trading jó, tök minden, hát részvényeknél ugyebár az a lényeg, hagyományos tőzsde, ami ki is van írva mindegy, itt a híradóm alá, azt itt látom, nem látom, mindegy, bár a tőzsdének az a lényege, hogy megvédi a gazdagoknak a vagyonát a mesterséges inflációtól, ez folyamatosan mindig csak felfelé megy. 10 évente csinálnak egy kis 10%-kal, 20%-kal, meg 50-nel olcsóbb lett, jó, egy évre van egy kis akció, azt utána megy mindig felfelé, mert mindig mindennek felfelé kell menni, mert hát úgy romlik a pénz, hogy valami förtelem, hát folyamatosan stabilan rontják a pénzt minden évben, úgyhogy itt védi meg az embernek a vagyonát, meg a kis emberektől, amit adót elszednek, a gazdagok nem fizetnek adót, ugyebár mindig vannak kiskapuk, hogy 0% adót fizessenek, amit a kis munkásembertől még ellopnak, azt még a kormány is ide tolja be még itt a gazdagoknak a zsebébe a tőzsdén keresztül. A kormány a szegényeknek az adójából veszi a részvényt, hogy a gazdagoknak többet érjen a részvénye. Jó kis kitekintés vissza a videóra, igen, azt mondja, hogy másodperc az maradjon 15 percesben, jó. Vissza videó, és akkor negatívban lenne az S&P, hogyha ebbe a 7 nagyba nem tolták volna bele mindenki minden pénzét most. Okay. So what everybody does, Szóval hát mindenki csinál, és szó szerint mindenki. But many people listening to this call. Jó, hát én nem ezt csinálom, meg nem is mondom senkinek, hogy ezt csinálja, de hát nagyon sokan ezt csinálják. Will store their wealth in this tech companies. Azok a vagyonukat ezekbe a technológiai cégeknek a részvényeibe tartják. And then they'll use the tech companies that are using AI to reduce the labor. Aztán ezek a technológiai cégek meg majd ugyebár mesterséges intelligenciát fognak használni, hogy kevesebb ember dolgozzon náluk, hatékonyabbak legyenek. Because they use the tech companies, because if they don't use the tech companies, they don't get the same value. De csak azért teszik a pénzüket jelenleg ezekbe a technológiai cégekbe, mert hogyha más cégeknek a részvényeibe tennék, akkor azoknak nem nő az ára ennyire. So the tech companies are creating this artificial general intelligence. Tehát a technológiai cégek megalkotják ezt a mesterséges intelligenciát, That is reducing the labor, and you should ami csökkenti a fölösleges munkát, ugyebár kevesebbet kell dolgozni az embereknek. In a normal market, you would probably have about 5% deflation per year. És a normális világban, valóságban mondjuk ezt tegyük fel, hogy ez mondjuk 5%-os deflációt csinálna, mert hát minden hatékonyabb, akkor mindent olcsóbban lehet előállítani. Compounding, getting more. Évente 5%, és ezt összeadnánk évről évre kamatos kamat, csak hát itt deflációval. So even at that, Szóval még ekkor is, 0% inflation, you'd be getting 5% stolen from you a year. hogyha még 0% lenne az infláció, még akkor is 5%-ot lopnának tőlünk, mert a valóságban meg 5%-kal olcsóbb kéne, hogy legyen minden, még a 0%-os inflációs átverés lenne. Nem, hogy ez a 2%-os, hát mínusz 5%-nak kéne ugyebár az inflációnak lenni, mert mínusz 5% a deflá. Vagy hát mert 5%-kal hatékonyabban tudunk gyártani, csak hát ezt nem adják oda, ezt lopják el. Anélkül nem dolgozna senki élete végéig a rendszernek. And you go and spend more of your own money trying to protect your money from losing value. És te meg fogod, és akkor még többet dolgozol, hogy még jobban próbálod megvédeni a papírpénzed attól, hogy erre elvessze az értékét, vagy még jobban elromoljon. Azzal, hogy technológiai cég részvényeibe váltod át, vagy azt veszel belőle. És ők arra használják ezt a pénzt, hogy monopóliumokat hozzanak létre, és egyre csökkentsék a munkaerőt, ugyebár egyre kevesebb embernek kelljen dolgozni, mert hát automatizáció, technológia, robotika, mesterséges intelligencia minden megcsinál az emberek helyett. To drive that faster, to give you more value. És egyre gyorsabban akarják bevezetni ezeket a fejlesztéseket, egyre gyorsan, egyre kevesebb ember kelljen, mert hogy még értékesebb legyen a cég, még hasznosabb, még hatékonyabb legyen. Fair? Így van? Igen. And so then you say, well, how is this monopoly doing this? És ha megkérdezed, hogy csinálják ezek a monopóliumok ezt? And much more labor, you wouldn't use a service anymore, somebody else would be them.
Mert hogyha ugye, ha meg több ember, több munkás meg dolgozót vennének fel fölöslegesen, ami nem is kell, mert hát minden egyre hatékonyabb, akkor nem használod a szolgáltatásukat, meg ha jönne egy másik cég, ha ezek több embert kéne, hogy felvegyenek, akkor több fizetést kéne adni, ami úgy fölösleges, mert hát minek, hát már minden megcsinál, automatizáció megcsinál mindent, akkor jönne egy másik cég, aki kevesebb emberrel megcsinálná ugyanazt olcsóbban, azt akkor ez a cég meg csődbe menne, akkor átmenni a másikhoz, ami olcsóban meg tudja hatékonyabban csinálni ugyanazt. So, and then the pension funds that hold your retirement És a nyugdíj alapok, akiknél ott van a nyugdíjpénzed, are all indexed to the same thing. még mindannyian ugyanezt a technológiai részvényeket veszik folyamatosan, oda tolják be a nyugdíjpénzét mindenkinek. So they're driving more and more money into the thing that's driving for faster and faster deflation. Tehát ez a legnagyobb vicc az egészben, hogy abba tolják bele a pénzt a technológiai szektorba, ami a termelékenységet növeli, és egyre deflációsabbá tesz mindent, egyre jobban olcsóbb mindennek az ára. Every single person in the world is trying to store their wealth in those things. És a világon minden egyes ember ezekbe a dolgokba próbálja megőrizni a vagyonát, abba, ami pont leviszi mindennek az árát, mert a technológiai szektor technológiai fejlődés, termelékenység, növekedést eredményez. Because if they don't, they'll lose more money faster. De csak azért, mert hogyha nem ezekbe a technológiai részvényekbe tennék a pénzüket, akkor még ennél is gyorsabban vesztenék a pénzüket, annál is gyorsabban tudna lopni tőlük a kormány. Now let's look at the same thing on Bitcoin. Na most nézzük meg ugyanezt a Bitcoin oldaláról. Bitcoin, all of those companies priced in Bitcoin. Hogyha mi minden ezeket az előző cégeket mondjuk Bitcoinban áraznánk, akkor ők folyamatosan vesztenék. Ez nem, hogy nőne az értékük a tőzsdén mesterségesen, hanem esne az áruk, folyamatosan esne az áruk. Every one of them. Mindegyiknek. All your houses, all your real estate is losing value. Minden egyes ház, minden egyes ingatlannak csökkenne az ára. Bitcoin. A bitcoinnal szembe. Hát mert ugyebár bitcoinból csak 21 millióval, a házból meg mindig lehet többet építeni. Hát persze, hogyha egyre értéktelenebb a bitcoinhoz képest, abból nincs végtelen. All of it. Mindennek csökkenne az ára. Most people are storing their wealth within the system that's debasing. És a legtöbb ember abban a rendszerbe próbálja megtartani a vagyonát, ami elértéktelenít, hát igen, amiben romlik a pénznek az értéke. Making it stronger, thinking they're winning on a losing game. És azt hiszi, egy vesztes játékban vannak, és azt hiszik, hogy ők a nyertesek, itt a pénzrontásos manipulációs rendszerbe. And Bitcoin could care less. És a bitcoin rohadtul nem érdekli. So this system is based on a manipulated ledger. Tehát ez a rendszer, a hagyományos rendszer, ugyebár egy manipulált főkönyvre épül az egész. And it's manipulating currency units. És manipulálják a pénznek a darabszámát, mennyi pénzt nyomtatnak reggel este, tehát már nem is nyomtatják, már csak beírják a számítógépbe, mert már számítógépen rajzolt pénzek vannak, már papírpénzzel nem nagyon játszogatnak sehol. And you're voting in that system to who should win. Who should get more of the money? És a szavazás arról szól ebbe a rendszerbe, hogy te arra szavazol, hogy kikapjon többet a manipulált pénzből, hogy a saját haverjainak vagy másoknak adjon belőle, egyik vagy másik csapat kapjon többet, és a társadalom teljesen széttöredezik emiatt, mert minden egyes ember are yelling at the same system. Tényképpen sok podcast, amit én is hallgatok, sokba azt mondják, ordítanak itt ugyanerre a rendszerre, ki vannak akadva, és nem tudják azzal, hogy ordítanak, hogy szar a rendszer, azzal csak még erősebbé teszik a rendszert. Azzal, hogy ki vannak akadva rá, meg ordítoznak rá. All of their actions are making it stronger, and so de minden egyes lépésük meg igen, csak erősebbé teszi a rendszert. Why we created ego death and why I just tired of it. Szóval miért csináltuk meg az ego death capitalt, nekem is itt a cégemet? Csak azért, mert egyszerűen belefáradtam ebbe. És azt mondtam, hogy ez hülyeség, hát hagyjuk, mert teljesen értelmetlen az egész. És ahelyett, hogy 90%-át az időmnek abban a rendszerbe tölteném, ami szarrá van manipulálva, ahelyett ugyebár inkább a 95-100%-át az időmnek itt abban a rendszerbe töltöm, amit a bitcoin meg a blokkláncok hoznak, ami újra árazza az egészet, ami a valóságot mutatja, nem a manipulációt.
But if we, so let's take that. We'll transition to Ego Death. So Ego Death is a fund that you're in. Tehát igen, az Ego Death Capital, ez nektek egy alapotok, into Bitcoin companies that are building. Amivel befektettek bitcoin cégekbe, akik építik ezt az új világot. Take that previous example. Vegyük az előző I példát. had a good conversation with a good friend, mutual friend, Jimmy Song. Volt egy beszélgetésen jó baráttal, Jimmy Songgal, We ended up at a lot of places at the same time. But in LA, I packed Bitcoin, and we were talking about. és Los Angelesbe, igen, bitcoinról beszélgettünk vele. And you know, he's such a Bitcoin purist, maximalist, that you should just buy Bitcoin and not invest in anything. És ő azt mondja, annyira bitcoin maximalista, hogy azt mondja, hogy csak tisztán bitcoin kell venni, semmi másban nem kell befektetni, csak bitcoinba. You know, who's going to go build this thing, right? We have to. De utána ott beszélgettünk arról, hogy már ki fogja megépíteni ezt az egészet, hogy kifejlődje magát. But back to kind of the Ebbe be is kell fektetnünk a pénzünket. point that you just made, right? So we're investing De térjünk vissza arra a pontra, amit mondtál. into Facebook to Tehát mondjuk befektetsz a Facebookba, make our lives better, right? hogy jobban tegyél az életünket, Value from that vagy legalábbis, hogy valami értéket adjon nekünk. makes my communication cheaper, easier, faster. Mert hát ugyebár a kommunikációmat például olcsóbbá, gyorsabbá teszi, stb. More value there. Szóval ezzel több értéket kapok így a világból, a Facebookon keresztül. I'm putting my money into that system that's causing. I'm perpetuating that system. De hogyha a pénzemet beleteszem abba a rendszerbe, Causing me to have this inflationary force. ami ugyebár rám erőlteti ezt a mesterséges inflációját, And then I yell at other people. aztán másokra ordibálok, tehát ez is jó ugyebár, hogy én szavazok rá, meg én mondom azt, hogy én kérem a mesterséges inflációt, mert nem értem a valóságot, rászavazok, hogy mesterséges inflációval lopjanak ki, azt utána másokra mutatnak a kormányra, meg ilyenek, hogy jaj, hát meglopnak, mikor én szavaztam rá, hogy lopjanak meg. Because it's their fault. Right. Mert hogy az ő hibájuk, ugyebár jaj, hát mert ők meglopnak, mikor én szavazok rá, hogy lopjanak meg. But But I do it. de közben meg igen. Én szavaztam meg, hogy én lopós rendszer, azt akarom, hogy kizsákmányoljanak mesterséges inflációval, én adtam az áment rá. But if I'm investing my money into Facebook in order to protect my value, Tehát, hogyha befektetem a pénzemet visszatérve a Facebookra, hogy megőrizzem a vagyonomat, Facebook is going to go up faster than the inflation that is debasing my value. tehát ugyebár arra számítok, hogy a Facebook részvényének az ára majd gyorsabban fog nőni, mint ahogy a mesterséges infláció ellopja a pénzemnek az értékét, ami olyan ekte példa, pont tegnap nőtt, mindenki más ilyen 1%-okat mentek, a Facebook, a Meta részvény 20%-ot nőtt egyetlen nap alatt tegnap. De ott ért kiugrott a Facebook. Úgyhogy jó, itt a tökéletes példa itt erre. Jó, azt mondja, hogy tovább. Igen. Time, right? And it's not. It's not. It's going up at the same rate. So if you look at the monetary easing of about És egyébként meg nem is termel többet a Facebook se. Jó, hát a Facebookon lehet az S&P már annyi vagy határeset, hogy az inflációhoz képest a részvényeknek az ára mennyire megy fel, és mondja Jeff Bezos, hogy azért annyira nincs olyan nagy különbség, hogy olyan nagyon sok pénzt termelne a mesterséges inflációnál, többet nőnének a részvények, mert ha megnézzük, hogy mennyi monetáris easing, mennyi fedezet nélküli pénzt nyomtattak, liquidity about 8.5% per year compounded. akkor hát ugyebár 8-8,5%-kal rontják el a pénzt minden évbe. Erről megint van másik videóm, az hogy hívják, mennyivel fogják rontani, vagy mennyi lesz az infláció 2030-ig, ha már itt tartunk, akkor az is, amik eszembe jutnak itt a témához, videóhoz kapcsolódó dolgok, azokat mutatom. Azt mondja, hogy 2030, nem 23, hanem 30. Igen, világgazdagsági fórum a mesterséges inflációt évi 10%-on tervezi tartani 2030-ig. Hivatalosan persze csak 2-3% lesz. Erről is van videóm, tessék, csak 5 perces kis videó. Itt a lényeg, jó, ezért időbélyeg nem kell a végéről, beteszem mondjuk chatbe, ezt is meg lehet nézni, majd ha valakit érdekel. Oké, aztán azt mondja, hogy tovább. Jó, tehát 8-8,5%, igen, mesterséges pénzrontás minden évben. A hivatalos, ez meg a másik, ugyebár itt van, hogy ez a hivatalos, meg a bolti, meg ilyesmi, jó, ez megint más sztori. Ja, de hogy igen, mert ez a bolti, ez a valóság, nem valóságos, mert a valóságban most beszéljük, hogy nem létezik infláció, legalábbis én megkapom, ez a bolti infláció, az se létezik, a hivatalos se létezik, de a bolti az mindig nagyobb, hivatalosan meg ugyebár csak 2 mondanak, mikor a valóságban van 5. Jó.
And so, or maybe some of those companies beat it for a very short period of time. Na, de jó, azért ő is mondja, hogy néhány cég lehet, hogy rövid időre túllövi az inflációt, meg jobban nő, mint az infláció. Pont jó példa a tegnapi Meta, mert 20%-ot nőtt, hát azért az infláció jó, egy 10%-ot ilyesmiket csinálgatnak évente, tehát most egy nap alatt többet nőtt a Meta, mint egész évben az infláció, amit ellopnak a mesterséges infláció az embertől egy év alatt, azt duplán visszahozta most a Meta. Jó, vagy még nem, hogy csökkent az 10%-a az embernek a vásárlóértéke, még nőtt is 10-el, és csak egy nap alatt az egy évben. Jó? Over the long term, you're just matching. De hosszú távon általában ugyanaz, tehát úgy nagyon sokkal jobban nem jár az ember ezzel se. Épp, hogy kiegyenlíti, hogy nem tudják meglopni annyira a mesterséges inflációval, épp, hogy meg tudja őrizni kb. A vagyonát, hogyha tőzsdei részvényekbe fektet. Same as housing, right? Ugyanez a történet az ingatlan piacon, ugyanez... The S&P 500 is like a perfect proxy for inflation. Hogyha az S&P 500-at nézzük, hogy bár az mutatja végül is az inflációt, igen, kb. Azzal mérjük az inflációt, mert hát az véd a mesterséges infláció ellen, az védi a gazdagokat. És a medián USA ingatlan piaccal is mérhetjük, azzal is az inflációt, annak az állapotával, az árával. Habár emellett azért vannak ritka vagyontárgyak is, amiknek jobban tartják a az értéküket a mesterséges inflációval szemben, például a medián USA-ban az ingatlannak az ára 40%-kal nőtt, Austinban mondjuk a legjobban az elmúlt 20 év során, és igen, az elmúlt 20 év során kb. 40%-ot nőttek. De a tavak mellett, a jobb helyeken, tó mellett lévő házak, azok meg 150%-ot nőttek. Yeah. Igen, így van. Hópillanat, világgazdasági összefoglaló, az most nem majd heti zárás lesz valamikor 1-2 óra múlva. Szóval azt mondja, hogy... Szóval akkor vegyük a S&P 500-at, amit ugyebár ez a 7 nagy óriás technológiai cég visz a hátán. Ez épp, hogy tartja magát úgy a bolti inflációhoz képest. És néhány igen, tőzsdei cégnek a részvénye még rövid időre, még akár jobban is nő, mint ahogy az infláció eleszi az embernek a pénzét. Pontosan, igen. De ezzel szembeállítva, én egy befektető vagyok, vagy csak egy átlagos ember, egy orvos, vagy valami, és pénzt kerestem, és vannak megtakarításaim, meg akarom védeni a megtakarításaimat, anélkül, hogy bár ellopja a kormány, elértéktelenítenék papírpénzbe, vagy elértéktelenítenék, meg papírpénzbe tartom, mert azt ugyebár rontják minden évben 2%-kal stabilan, minimum. Nvidia, Facebook, etc. Ahelyett befektethetek ugyebár Nvidia-ba, Facebookba, stb. A nagy cégekbe, amik legalább lépést tartanak a mesterséges inflációnak a pénzrontásos ütemével, vagy még talán jobbat is nőnek, és akkor még kicsi pluszba is leszek. Vagy befektethetem ezt a pénzt ugyanúgy akár valami XYZ bitcoin cégbe is, ami ugyanúgy egy technológiai cég, és valószínű az is többet fog teljesíteni, jobbat fog menni az ára, mint a mesterséges infláció, hogy rontja el a pénzeket a másik oldalról. Nem így van. Szóval amit más... hogy ezért 900 trillió dollár a világ vagyona, hát az már 1000 trillió, az már kvadrillió, de ha derivatívákat mellé tesszük, akkor 2 kvadrillió volt már 2020-ban is, na mindegy, vegyük azt, hogy 1000 trillió dollár mondjuk a világnak a vagyona. És ez egy adott százaléka ennek a főkönyvnek. Na mindjárt. Tehát mondja itt a példát, ha tegyük fel, hogy mondjuk például Mark Mossnak van $1 millió, akkor ki tudod számolni, hogy jó, akkor a világ összes vagyonából, abból az 1000 trillió dollárból, neked az $1 millió az mennyit tesz ki, hány százalékát jelenti annak. De hogyha ezt az 1 kvadrilliós, ezt az 1000 trilliós vagy 1 kvadrilliós
hogy mennyit ér az egész világ, az 50%-kal többet ér, annyival elrontják, hogy holnap már másfél kvadrilliót érne, ami ma még csak egyet. Because there's a whole bunch more manipulation of money. Mert brutálisan manipulálják egy csomó helyről ugyebár a pénzt. Part of that ledger doesn't go up by that amount. És a te részed ebben nem megy fel annyira, tehát volt $1 millió, de mondjuk tök mindegy, tegyük azt, mindegy, $1 millió, és akkor volt $1 trillió a világ összes vagyona, de ha a világ összes vagyonát úgy elrontják a pénzt, hogy annyira szar a papírpénz, hogy már mondjuk másfélbe vagy $2 trillió a világ összes vagyona, akkor neked már az $1 millió, ha az nem nőtt a másfélszeresére vagy a kétszeresére, akkor csak vesztettél, akkor sokkal kevesebb részed van a világ összes vagyonából. You lost money, but you didn't know you lost money. Sure. De nem is tudod, hogy vesztettél pénzt, mert ugyanúgy $1 millió forintodban vagy $1 millió kit érdekel, de tök mindegy, mert ugye már vesztettél belőle. Van $1 millió, csak nem ér annyit az a szaros $1 millió már. That's what you're living in. Na, ilyen világban élünk most jelenleg. Everyone is pricing theirs in, and when they naturally. És ezt próbálja mindenki beárazni. His Bitcoin price in this ledger, they're making that calculation error. És hát ugye már, hogyha bitcoinba számolnák, amiből nem lehet az 1 kvadrillióból 2 kvadrillió holnapra, mert abból mindig csak 21 millió van a bitcoinban, akkor már nem lehetne így elrontani, hogyha 1 millió forintod volt azelőtt, azután is, vagy dollárod, azután is fog érni 1 milliót, mert nem rontjuk a bitcoin, ugyanannyit ér a teljeshez képest mindig. When I say it's staying decentralized and secured on the base ledger, és amikor azt mondom, hogy ez decentralizált és biztonságos az alapblokklánc szinten a bitcoinnál, akkor ez ugye már újra áraz mindent a 900 vagy 1 kvadrillió dollárba, világ összes vagyonánál, mindennek az árát újra kell árazni a bitcoinhoz képest, mert az nem romlik. So you could say, how much of a percentage of 21 million do I have? Szóval azt tudod, a bitcoinnál ugye már azt tudod mondani, hogy a 21 millió bitcoinnak hány százaléka van nálam? For all of time. Az idők végezetéig. And compare and contrast how much do you need for your lifestyle. És akkor összehasonlítod, hogy jó, mennyire szükséged már az életedhez, vagy az életstílusod fenntartásához. Ja, igen, és akkor, hogyha igen, decentralizáltan, meg biztonságosan tudod tartani, mert a bitcoinnal már lehetne olyat számolni, hogy nyugdíjba majd mennyi pénzem lesz, mert a hagyományos pénzrendszerben az se lehet, minden héten jönnek valami hülyeséggel, hogy tegyél, hogy tudsz, mennyi pénzt kell megspórolni, hogy $1 millió menjél nyugdíjba. De hát ilyen fasságot, hát 10 év múlva felét nem éri a papírpénz, úgy rontják. Hát 10 évet se lehet előre számolni vele, nem hogy 20 meg 30 nyugdíjra. Na a bitcoinnal lehetne, mert azt nem rontják el, abból csak 21 millió van. És akkor ebből jön, hogy fog újra árazni mindent, hogy kell újra árazni, ahhoz képest, hogy a bitcoin az fix, az nincs végtelen mesterséges infláció. Aztán a következő kérdésed az lenne, hogy... hogy akkor vajon miért is, hogy miért fektetnék, miért kéne befektetni ebbe a vagyontárgyba, hogyha például enyém lehet az új internet, mert ugye ehhez hasonlítják a bitcoin olyan, mint az internet volt a 2000-es években. Jaj, ha már itt tartunk, akkor erről is van egy nagyon jó kis képem. Azt mondja, hogy 2000-es újságcikk, itt írták 2000. december 5-én, az internet lehet, hogy csak egy múló hóbort, már csomó embert nem érdekel 2000-ben. Hát kicsit más lett a helyzet itt 24 évvel később. Még hogy múló hóbort, jó, a bitcoinról is egy páran még azt hiszik. Not just the value on top of it, but I can own a piece of the new internet. És nem csak az, hogy milyen értékeket lehet feltenni az internetre vagy a bitcoin hálózatára, hanem hogy az egész új internetnek, a bitcoinnak egy részét konkrétan tulajdonomban lehet, enyém lehet egy része. És az összes jövőbeni érték, ami majd itt ki fogja fejlődni magát a rendszer, meg még több értéket terem, mindenről lesz az értéke, abból is már most megfoghatok egy részt. Vagy mondjuk egy másik oldalról közelítsük meg. Hogyha ugyebár a szabad piac az alapvetően deflációs, tehát akkor minden terméknek az árának le kell csökkenni hosszú távon a valóságba,
a beszerzési árakra, hogy alapanyagokat beszedik hozzá, minden összerelik, csak egy kicsit tesznek rá, és azon az áron kell menni, nem mesterségesen óriás árrésekkel. A valóság a deflációs irányba nyom mindennek az árát. The only thing that can measure it is a fixed currency. Tehát ezt a deflációt, ezt csak egy fix valutába lehet mérni, titok az egészbe, hogy csak azért mehet fel az ára, mert rontják a pénzt. Tehát ha bitcoinban van mérve a defláció, az nincs a büdös Istenben, nincs az Isten, hogy felfelé menjen bárminek is az ára nőjön, hogyha termelékenyebbek vagyunk. De hát ez csak a valóság, ugyebár? A rendszer nem így működik. Szóval, hogyha minden egyes, a világ minden egyes dolgát örökre bitcoinba mérnénk, akkor mindennek folyamatosan csökkenne az ára. Úgy, ahogy csökkennie is kellene az árának, mert hát a valóságban ugyebár minden hatékonyabb, meg a termelékenység nő. A szabad piacokon. Ameddig decentralizált és biztonságos. És az egyetlen dolog, csak azért erőltetem, itt azért mondom annyiszor, hogy amíg decentralizált és biztonságos marad. Mert szerintem elkerülhetetlen. Vagy, tehát nem szabad kizárni annak a lehetőségét, hogy valaha valamikor valami majd talán meg tudná törni a bitcoin. Persze tudjuk, hogy tegnap hozták le pont cikkbe a mesterséges intelligencia, tegnap vagy tegnap előtt, ha a világ összes asztali számítógépét, meg laptopját, meg okostelefonját, meg mindent az irányítása alá venne a mesterséges intelligencia, akkor se bírna a bitcoinnal semmit, még meg se bírná dönteni, még semmit nem tudna vele csinálni, annyira erős a bitcoin rendszere. I say if it stays decentralized and secure, so people do their own homework on why that's inevitable. És én azt mondom, hogy igen, hogy decentralizált, meg biztonságos, de azért mindenki tanuljon róla saját magának otthon, hogy miért elkerülhetetlen. Ez az egész. Szóval rá kell jönniük, hogy ez a vagyontárgyosztály, ez teljesen alapvetően más mindentől, amit valaha is ismertek, amiről valaha is tudtak, teljesen másképp működik. The fiat machine of manipulating money. És a papírpénz rendszernek a manipulációs gépezetén túl they won't see what's unique. Nem látják, képtelenek látni, hogy miért jó a bitcoin, mert ugye már azt se értik, hogy működik a pénz, meg a manipulált pénznyomtatás. They have to do the work. Meg kell dolgozni kell érte, meg kell tanulniuk, meg kell érteni. Ha meg akarják, akkor fogják megérteni, hogy miért manipulált az egész rendszer. Mesterséges pénzrontással. Mert az összes információ ugye már itt a papírpénzes rendszerben minden megpróbálja állítani, tehát a médián keresztül mindenkit agymosnak meg manipulálnak ugye már, hogy nehogy már rájöjjön, hogy az infláció az nem is létezik a valóságban. So then, first of all, for the listeners, of course. Szóval, akkor első körben csak a hallgatók miatt. I agree on this. I've been an advisor for Chamber Venture Partners for about 2 years. Jó, igen, egyetért, hogy Jeff-el én is tanácsadója voltam a Venture Partnersnek is 2 éven át. Ez egy bitcoin, csak bitcoinnal foglalkozó cég. Egy bitcoin alapnak is igen, tagja vagyok. Mindegy, ismerőseimmel. Akik szintén befektettek a bitcoinba. De csak, hogy megértsük ezt a pontot, meg minden hallgató is megértse. És én is, hogy még őszintébb legyek, azt mondja, hogy menjünk csak vissza, hogy mégis jobban megértsem őszintén. Menjünk csak vissza az Nvidia vagy Facebookba történő befektetésnek a példájához. És próbáljuk megérteni az inflációt, de ugyebár a rendszernek a szempontjából mesterséges inflációs mindent beleszámítva. Vagy ehelyett a Facebook meg az Nvidia helyett befektetetek mondjuk XYZ bitcoin cégbe. The mechanism is the same. I'm still investing my money, whether that. Tehát mind a kettőnél ugyanaz a helyzet, a folyamat, hogy végülis alapvetően a romló pénzemet fektetem be, azt váltom át másba, aminek több lesz az értéke. Tehát akár romló papírpénz, akár bitcoin, de végülis egy cégbe fektetek be ezekkel a befektetésekkel, hogyha hagyományos cégbe, Facebookba, Nvidia-ba vagy bitcoin cégbe fektetek. Hoping to beat inflation. És akkor abban reménykedek, hogy ezeknek a cégeknek a részvény ára majd jobban fog nőni, mint amennyivel az infláció meglop engem a háttérbe.
I'm guessing what you're saying is the difference is how I'm measuring that money. És úgy gondolom, hogy amire te ki akarsz lyukadni az a közötti különbség, hogy mérjük meg, mihez képest mérjük ezt a pénzt. Am I measuring it in US dollars or am I measuring my return in Bitcoin? Yeah. Tehát, hogyha a nyerességem, a hasznomat, ugyebár, hogy mennyivel lesz több vagyonom, azt én most a romló papírpénzbe mérem, vagy fix bitcoinba, aminek nem romlik az értéke. So in Nvidia, their free cash flows are in the dollars that are being diluted. Tehát igen, ha az Nvidia-ba fekteted, akkor igen, az Nvidia-nak a nyeresség adatai, meg minden az romló papírpénzbe mutogattatják ki. And so Szóval fel van hígítva az egész. your Nem a tiszta számokat látod. investment is in the debasing currency. Tehát az egész befektetésed az értéktelenedő valutás rendszerbe lesz számolva, meg értékelve. It is not. So if you create A bitcoinnál meg nem így van. So what I think is happening in our companies and some of the Szóval szerintem, ami a cégeinknél történik, by the way, and this isn't just our fund. és ez nem csak a mi alapunkra vonatkozik, egy csomó alapot is mondjuk vegyünk itt figyelembe, megnézhetnénk másokat is, ilyen csak bitcoinnal foglalkozó alapokat, meg minden. Na, ahhoz, hogy megértsük, You can actually get venture returns on top of a venture asset. Hát a venture, az nem tudom, kockázati, nagy pénzed akkor lehet, ha kockázatos, de az önventure, ez meg kalandozós vagy kockázat, na mindegy, pénzed akkor lehet nagyobb, hogyha ilyen vagyonba is fekteted. So you're getting Bitcoin returns as opposed to Exactly. So Tehát ugye arról beszélsz, igen, hogy ha bitcoinba jön a hozamod, a nyereséged, a több vagyonod, az bitcoinba lesz, nem a romló papírpénzbe, igen, pontosan. Are by creating the enabling Ja, foundations of the things that drive, just similar to like the internet, but if you owned a piece de hogyha igen, of the internet, hogyha a cégeknél is vannak ilyen alapok, és akkor be lehet fektetni, ugyebár egy részét tulajdonolja, birtokába kerül az ember, a cégnek egy része az ember birtokába kerül, jó? Internetnél is lehet ugyanezt, tegyük fel, hogyha mondjuk birtokoljuk, vagy vagyonunkban van az internetnek egy része. and then the returns, and we're collecting more Bitcoin because of the value that they were creating. And if És hogyha több bitcoint lehet venni abból az értékből, amit ez a cég terem. you see some of the rates of the growth of the companies measured in their balance sheets moving up by acquiring more Bitcoin, because És hogyha azt látod ezeknél a cégeknél, hogy a piaci értékük az azért nő, mert még több bitcoint vesznek, ami nem romlik, ugyebár. because it's denominated in that and their transactions are based on it. Mert ugyebár bitcoinba számolnak, bitcoinban van a cégnek az értéke is számolva már, a tranzakciókat is bitcoinba végzik, bitcoinra alapul az egész cég. You have an underlying asset that I like to look at it as it's not going up forever. Akkor az egész mögött egy olyan vagyontárgyad van, ami jó, hát ne nézzük most, hogy majd megy fel az ára, úgy nézem, hogy nem örökre fog felmenni a bitcoinnak az ára, hanem hogy stabil ugyebár. Nem is az árát nézzük ugyebár, hanem hogy mennyi van kiadva belőle, mennyi lehet elrontani, az tök mindegy, hogy manipulálják az árát. Is it falling against it forever? But now you're collecting more of that underlying asset. De a lényeg, hogy akkor még többet gyűjtesz ebből a mögöttes vagyontárgyból, a bitcoin alapú cégnél a bitcoinból. By having successful companies. So I believe Így, hogyha sikeres bitcoinos cégekbe fektetsz. and have venture returns on top of a venture type asset. right. Jó. És akkor ezért, hát én még azt tenném magam részéről hozzá, kb. Azt akartam elmagyarázni, ha nem is sikerült teljes mértékben, hogy bár hagyományos tőzsdén lehet, hogy jaj, nőtt, 10%-kal több bigyót eladott az akármelyik cég, a Facebook vagy valami, és akkor nőtt 10%-kal többet a piaci értéke, de közben 10%-ot romlott az infláció, papírpénzbe mérik a Facebookot, azt, hogy sehol nincs pénz az ablakban, nullán van a valóságban, semmivel több vagyon nincs. De ha bitcoinban csak 1%-ot nő valami cégnek az értéke, és bitcoinban van minden mérve, akkor az tényleg nőtt 1%-ot, mert a bitcoin nem romlik. Az 1% is plusz, a másiknál meg a 10% se plusz. Jó. So when I think about that, I think and És amikor ezen gondolkozok, everybody's not here. akkor nem tudom elhinni, hogy miért nincs itt mindenki, miért nincs itt az egész világ, még miért nem értik. Hát ezért nem értik sajnos. There's not more people understanding this because És ezt nem bírom felfogni, hogy miért nem érti meg több ember ezt az egészet. I can prove what I just said. Mert be tudom bizonyítani, hát tényekkel tudom bizonyítani azt, amit mondtam, hát előttem is itt van ugyebár. Inflációk, termelékenységek, olyan alapvető tények, hogy nagyon csak kurvára nem érdekel senkit, mert a média inkább azzal foglalkozik, hogy vegyél hülyeséget, vegyél
világító, sétnyelven beszélő fájdalomcsillapítót, mert anélkül nem leszel boldog. Drogozzad magad heroinnal. Jó, és akkor visszatérve, igen, mert be tudom bizonyítani, hogy ez a valóság. Minden, amit mondok. It's repriced every other asset class over the last The critic would say over. És akkor újra is árazta, meg új árakat kell majd mindenre kitalálni, mert a bitcoin az nem romlik, nem lehet ezeket a mesterségesen mindig növelt árakat tartani a pénzrontással ellentétben. Na jó, most jön már most is egy kicsit. Time frame, right? Obviously over the last 15 years it certainly has over the last 2 years. És igen, itt a kritikusok jönnének, hogy bár jaj, hogy mennyire nő mindig a bitcoinnak az ára, hogy oké, az elmúlt 15 évben megnézzük, akkor persze, hogy nő folyamatosan, vagy végig csak nőtt, ha az elmúlt 2 évet nézzük, akkor meg nem, meg 2 évvel ezelőtt volt magasabban. It hasn't, right? So but any four year cycle it has. De bármilyen 4 éves ciklust megnézzünk, akkor magasabb a bitcoinnak az ára. Hát ez pont most tört meg 2022-ben, de tök mindegy. Mert ez egy 2020 novemberében ott még volt átmidő, hát most mit a fejemből inkább mondom itt a sztorit, ott volt $20,000, most meg 2022-ben meg lementünk 15-re, de ennyivel ennyi. Úgyhogy semmi extra, itt már volt $20,000 2020-ban, de most 2020... Ja, hopp, ez csak 2 éves ciklus. Akkor mégse tényleg igaza van, nem lehet itt se lemérni, csak 2 éves ciklusban lehet azt mondani, hogy volt lentebb az ára, egy pár hónapra volt egy kicsivel lentebb az ára, mint a bitcoinnak, mint 2 évvel ezelőtt. Na, csodák egyike. Mert egyébként meg magasabb... Na jó, jaj nem, meg 2 éves, itt is mérhetünk 2 éves, onnan is novembertől kb. Eddig, akkor itt is lentebb voltunk, jó? Na de az a lényeg, hogyha 4 évesben mérjük, akkor itt sem 4 évet lemér az ember, megnézzük most 2024 tavasza, 2021 tavasza, tessék, januárja, jó? Ez nem igazán lentebb van, hanem fentebb van ez a 4 év. Oké, ez bárhol lehet mérni kb. Rajta. Jó, hosszú távba kell gondolkozni, és akkor... Obviously, as a venture investor, like we're thinking long term, 7 to 10 years. És természetesen mi hosszú távú befektetőként, meg kockázatőke befektetőként hosszú távban gondolkozunk, mi 7-10 éves távlatokban gondolkozunk alapjáraton. Nem ilyen holnapra csilliárdos leszek, mint a hülyék, ezt csak én tettem hozzá, mint a szerencsejátékosok. And so, if you're thinking, and I say all the time, I mean, if you're marking your portfolio to market on a monthly basis or a quarterly basis, like you're never going to make it. Like, tehát, hogyha ugye minden havi szinten, vagy heti szinten, vagy ez az össze-vissza játszani akarsz a portfólióddal, meg adni-venni, meg eladni, hogy csak büdös életben nem fogsz révbe érni. Egy hosszú távon kell tartani a dolgokat. Charlie Munger said the big money's made not in the buying and the selling, but in the waiting, right? So, És ez nagyon nagy szövegben rühellem az öreget, mert hülye, nem baj, már nyugodjon békébe, szerencsére már megment Charlie Munger, Warren Buffetnek a jobb kezelt, idén halt meg, vagy hogy 97-98 évesen, és akkor ő mondta, hogy a nagy pénz az nem a vételben meg az eladásban van, nem a szerencsejátékban van a nagy pénz a kereskedésben, a nagy pénz a várakozásban van. Várni kell, az kész, az megnő az ára, mert úgy romlik a pénz, hogy közben mindenek megnő az ára, nem kell eljátszani közben szerencsejátékozva, hogy majd holnapra én majd okos leszek, azt... Hát mert úgyis ellopják, 90%-nak ellopják a tőzsdén a pénzén, aki kereskedni akar, nem befektetni. waiting for that to develop. Tehát várni kell arra, hogy fejlődjön, várni kell, és akkor jön majd sokkal többet fog minden érni hosszú távon. A nagy befektetők azok így csinálják, nem még kis szerencsétlen napi kereskedők. And play that forward, but we have a system. És ha ezzel előre tovább gondolkozunk előre, that you're in measuring your returns every day in the other system because it forces you to do so because it's debasing. So és hát minden is rá vagyunk kényszerítve, hogy ebben a rendszerben ugyebár az értéktelenedő valutához képest nézzük mindennek az árát, hogy nő, miközben mivel mérjük, a papírpénz az meg csökken, meg romlik. Trying to store their wealth. And most of their wealth és az emberek, ha ebben a rendszerben próbálják megőrizni a pénzüket, ugyebár papírpénzbe, in the system that's debasing. akkor az elértéktelenik a picsába, hát ez a lényege az egésznek. Jaj, tök jó példa, megint beugrott egy dolog, magánsztori. Nagybátyám, mikor mondta, hogy 3 vagy 4 évre tették be az OTP-be a pénzt, azt utána mondta, hogy képzeld már, hogy mennyi, hát betettek 2 millió forintot, azt kikaptak 1.960.000 forintot. Még annyit se kaptak ki, amit 3-4 évvel ezelőtt betettek. Na, ennyire értéktelenik a pénz, és akkor mellette még mennyit nőtt a kenyérnek az ára a 4 év alatt, mert még a plusz pénzrontást még hozzá se számoltuk. Hogy az a 2 millió forint, amit betettek 4 éve, most ér 1.960.000 papírpénzben, de az meg mondjuk ér 1.600.000 kenyérárba mérve, mert annyival kevesebb kenyeret lehet már venni belőle. It's insane. Ez őrület, ez teljesen agyrém ez az egész, hogy működik. And I think when I think about risk return, I think
Even same as an entrepreneur. És amikor a rizikóra, meg a megtérülési adatokra gondolok, akkor I think the befektetőként best is. entrepreneurs are actually aren't risk takers like people think they are. Szerintem a legjobb befektetők azok nem egy rizikóválló emberek, They're really great risk allocators, and the difference is inkább jól megtalálják, hogy mik a rizikók, arra nagyon jól rájönnek. És a különbség az, they look at the risk of where they are now, hogy megnézik, hogy most jelenleg mekkora a rizikó a mostani rendszerben, mostani állapotban, versus the new. aztán összehasonlítják az újjal. Hát ez meg a gap analysis, ezt mi is itt rengeteget csinálunk a cégnél. Mostani rendszer hogy működik, később, jövőbeli hogy fog, mi a különbség a kettő közt. Mit tud a régi, amit az új nem tudott, mit tud az új, amit a régi nem tudott. Mi minden menjen át, és akkor úgy álltunk az újra, ha minden tud, amit a régi is tudott, meg még többet is tud annál. And what they're going to do. And so today, when people are looking at Bitcoin, Szóval manapság, amikor az emberek ránéznek a bitcoinra, haven't done the work to understand it. akkor látják a sok újdonságot, de nem tették bele a munkát, hogy megértsék. Nem tanultak róla, hogy meg tudják érteni, hogy mi az Istenről van itt szó, fogalmuk sincs róla. And they think their own system has no risk. És azt hiszik, hogy a saját rendszerükben nincs rizikója, hát ez a világ legnagyobb vicc, amikor ugye a papírpénz, a bankba betett pénzek 90%-a mögött semmi fedelet nincs. Hitelbuborék, piramisjáték, az egész, minden 10. ember bevenne a bankba, kivenni a pénzét, összeomlana az egész piramisjáték rendszere a kormányoknak a papírpénzes. All of the risk is in the existing system. Tehát azt hiszik, hogy a mostani rendszerben nincs rizikó itt a bankokban, meg ebben a manipulált hülyeségekben, amiről a világnak, a kormánynak a hülyeségei szólnak, és miközben az összes rizikó a jelenlegi rendszerben van, csak abban van a rizikó a mesterséges szarrá manipulált pénzrontósba. So what you're having is terrible risk allocators. Szóval, ami végső soron, ahova kiukadunk, hogy mivel szörnyű rizikóválló emberek, mindenki a legrizikósabb dologban nyomja bele a pénzét. Hát mert ugyebár ez se véletlen, hogy arra nyomják, mert hát a kormányzati média manipuláció, meg az állami oktatás, meg hülyeségek mindenhol azt mondják, hogy papírpénzbe spóroljál, mert csak nem mondjuk el a lényeget, hogy abba meg meglopunk téged minden egyes percbe, de spóroljál abba. A kormánynak így a gazdagoknak úgy lesz több pénze, hogyha a szegények papírpénzbe spórolnak, mert azt el lehet lopni tőlük, úgyhogy nem is tudnak róla a mesterséges inflációval. As a system paralyzes them through more fear. És hogy a rendszer ugyebár tovább bénítja az embereket a félelmen át, jönnek a rémizgetések, meg ilyen háború, meg amolyan kitalált háború, meg minden hülyeség, meg félj mindentől, meg holnapra meghalsz, meg a másik rossz, meg akarnak ölni, mindennel halálra rémítik az embereket, hogy jó, megijedjenek, meg féljenek mindentől. És a világgazdagsági fórum, meg minden egyéb, és a kordibálás. És ez az egész minden elveszi az embereknek a figyelmét. És ezért még rosszabb rizikó, még rosszabbul bánnak a rizikóval, még kevésbé figyelnek arra, hogy a papírpénz az mit is csinál, hogy ellopják a pénzüket, papírpénzbe tartják. Mert próbálják megőrizni, mert abban a rendszerben próbálják megőrizni a vagyonukat, a papírpénzüket, ami arra van kitalálva, hogy ellopják, meg elértéktelenedjen az egész hosszú távon. Hát így van, igen. Bitcoin is repricing everything. I go back to another quote from Ludwig von Mises, and I believe Szóval a bitcoin uráraz majd mindent, és menjünk vissza egy másik, igen, régi dologhoz, amit régebben mondtam. Tehát én azt mondtam, hogy a gazdaságban nincs olyan, hogy állandó. Szóval mindig is ilyen árucikk alapú pénzünk volt. Ha például olajba vagy aranyba mérünk, akkor nincsenek itt állandók. A kereslet, kínálat, a technológiai változások, minden folyamatosan változik. De most elértünk egy olyan dologhoz, amiből véges van, ugye már nem változhat. A bitcoinból csak 21 millió darab van. A legelső alkalom a világtörténelem során, hogy van egy semleges vagyontárgyunk, vagy vagyonunk, ami véges, amiből nem lehet végtelent csinálni, sehogy kitalálni, meg építeni, meg sehogy nem lehet többet csinálni belőle.
he was right at the time. Now it's different. So to your point that you're making, it's starting to reprice everything. And if you Szóval igen, ez majd újra fog árazni mindent. enough vision, and you think at least in 4-year cycles, if not longer, És hogyha hosszú távon előre tekintünk, és mondjuk legalább 4 éves ciklus nézünk, ha nem hosszabbat, it has been historically been repricing things. akkor ugyebár eddig is a múltban is újra áraszta a dolgokat, minden olcsóbb lett bitcoinba. You feel strongly that it will, as do I. És te is úgy gondolod, meg én is, hogy hosszú távon is ez fog továbbra is történni. Looks like even Larry Fink thinks it will as well, which is true. És most már úgy történik, hogy már Larry Fink is ezt gondolja, ugyebár a BlackRocknak a vezérigazgatója, a világ vagyonkezelőjének, ami elég érdekes. One thing that you keep saying, De, nothing's guaranteed in this life, and you keep saying, de egy dolog, amit folyamatosan mondasz, te is ével semmire nincs garancia itt az életbe, if it stays decentralized and secure, és azt hozott fel ugyebár aggodalomnak itt, hogy ha decentralizált és biztonságos tud maradni. I listened to you sort of debate this out with George Gammon, another friend of mine. És igen, hallgattalak titeket, ahogy vitáztatok erről George Gammonnal, ő is jó figura. Igen, egy másik haverommal. He has a little bit hard time sort of wrapping his head around that part, I think, but you had to keep saying it over És ő nehezen tudja ezt megérteni, ezt a részét, and over that decentralized and secure. So that seems de te meg folyamatosan mondtad, igen, decentralizált és biztonságos, decentralizált és biztonságos. to be Ez a fontos. the risk factor in your mind. Tehát úgy tűnik, hogy a te agyadba, igen, gondolkodásmódod szerint ez az igazi rizikófaktor, ebben van csak rizikó a bitcoinnal kapcsolatban, a decentralizáltságban meg a biztonságban. So this is also Tökéletes, pontosan így gondolom, igen. certain as long as those two things stay true. Tehát ez szinte biztos, amíg ez a kettő dolog igazság, ez nem változik, hogy decentralizált és biztonságos, Yeah. So addig minden így van, ahogy mondjuk. What George would say, and George is fantastic. És mit mondana George Gammon, ő is egy fantasztikus ember, They're really sharp on how the existing system works. és ő is nagyon jól látja, nagyon élesen látja, hogy működik a jelenlegi rendszer. Sharp on history as well. És a történelemről is ott is nagyon éles lesz, ott is jól tudja, hogy mi történt. Co-opted. And he Hogy állnak össze ezek, hogy kapcsolódnak ezek a dolgok meg a szálak. he would use, well, human nature won't let it. It will centralize it. És ő azt mondaná, hogy az emberi természet az centralizálná, központosítaná az egészet, hogy majd egy-két ember disznófejű nagyurak dönthessenek az egész bolygónak a sorsáról, mint ahogy eddig is van. Vagy jelenleg is van. And the question I have is how? És az én kérdésem az, hogy hogyan tudnák centralizálni? Hogyan tudná 1, 5, 10 akárhány ember, hogy egy páran hogyan tudnák, hogy csak ők irányítsák a bitcoint, hogy tudnák ezt elérni? How? Hogyan? Because as more people understand this, and remember, this is different than gold. Mert minél több ember érti meg ezt az egészet, és igen, jusson eszünkbe, hogy ez másabb, mint az arany. It's centralized like gold. Nem lehet úgy centralizálni, mint az aranyat. So you can self-custody this asset yourself. Tehát saját magának mindenki megőrizheti a világ bármelyik pontján, lehet bárkinek bitcoinja. And you can run your own node. És a saját nódját, a saját, ugyebár számítógépén is fenntarthatja a hálózatot, tranzakciót csinálhatja az ember magának, a saját maga bankja lehet. And so what he says is, well, governments will take it over. Nos, George Gammon azt próbálja mondani, hogy a kormányok majd át fogják venni a bitcoint. And the question you ask is how? És a kérdésem meg az, hogy de hogyan? Hogy tudnák ezt megcsinálni? To what end? És mi célra? Because Vagy mi lenne ennek a vége? imagine this plays forward. Csak jártunk el a gondolattal, hogyha előre tekintve, hogy mi lehetne ebből ki. Because you really have to think about, if that's true, what would specifically happen to be able to break that? Mert végig kell gondolnunk, hogy feltételezzük, hogy ha ez igaz, akkor minek kellene pontosan megtörténnie, hogy meg lehessen ezt törni, vagy ezt ebbe az irányba haladjon az egész. And so the governments, let's say, they're going to print more money. És feltételezzük, hogy a kormányok még több pénzt fognak nyomtatni. To make their currency, and they're going to lock the doors. And they're going to És bezárják majd az ajtót. Warren and everything else, and they're going to conspire and make Bitcoin self-custody illegal in the US. És mondjuk tegyük fel, hogy Janet Yellen, meg a Elizabeth Warren, meg mindenki összeesküdnek majd, és akkor illegalizálják, ugyebár tilossá teszik, hogy senki ne őrizhesse meg saját magának a bitcoinját. So,
Na most ez esetben, If that happened and it happened all over the world at the same time, ha ez megtörténne, és a világon mindenhol egy időben azonnal történne meg, ugye már ehhez plusz info tőlem, tehát ez se lehet, mert hát Raúl Pol is mondta, hogy itt van 200 ország a világon, egy ország akkor mindig lesz, azt mondja az USA, hogy jaj, hát itt nem bitcoinos senki, akkor lesz egy ország, aki azt mondja, jó, hát akkor hozzám jöttek a csilliárdosok, gyertek ide, akkor mindenki hozza ide a bitcoinját, az kész. Tehát már itt is benne van a probléma, hogy nem tudják megcsinálni a kormányok, lehetetlen, hogy a világ 200 kormánya vagy országa mindegyik egyetértsen, és senki ne akarjon hasznot húzni a valójában gazdagokból, a bitcoinosokból. Jó, na de tegyük fel, hogy a világon összes kormány, mindenki ugyanabban a másodpercben betiltja, hogy semmilyen ember a népből senki nem őrizheti meg a bitcoin saját magának, ez tilos. yes, then that would it would for a time, the price would fall of Bitcoin. Na igen, ez esetben rövid távon a bitcoinnak az ára is csökkenne. What it would signal to the world. De mit jelentene, mit mutatna ez a világnak egyébként ez a tiltás? You better move faster on Bitcoin. Ez mindenkinek, hogyha ezt bevezetnék, hogy tilos bitcoin tartani, nem lehet bitcoinod, annál gyorsabban, annál jobban akarna mindenki bitcoint venni. De mindenkinek leesne, hogy hú, meg ezt ennyire tiltják, akkor ezt még jobban kell venni. And as price fell, more people would self-custody. És minél jobban esne az ára, annál több ember tenné ki saját megőrzéses pénztárcára a bitcoint. And I think it would, just like in other regions, where you lock down a currency and you say there's capital controls on my currency. De hát ugyanúgy, mint más országokban is, ahol megpróbálják manipulálni, meg lezárják a valutát, meg nem hagyják, hogy változzon az ára, meg tettedetre próbálják országon belül manipulálni, hogy mennyit ér. Goes underground. Ott beesik a béka segge alá, a valuta teljesen elértéktelenedik. There's a black market currency that actually moves. És akkor jön a fekete piaci valuta, ami meg a valódi, ami még gyorsabban mozog, ugye már, ami a valódi árat mutatja. A szabad piacnak a valódi árát, erre tökéletes példa Javier Milei most itt Argentínában, ami megy, hogy ugye már a központi bank lehazudta, hogy csak a felét ér, mindegy, argentin peso, nem is tudom most mennyit ér, USA dollárban, tök mindegy, de hogy azt mondták, hogy mondjuk régen volt a központi bank, azt mondta, hogy vagy tegyük fel, hogy 10 argentin pezót kellett adni USA dollárért. Aztán utána elromlott az argentin pezó, 100% infláció, hivatalosan a központi bank, az argentin központi bank szerint hivatalosan 100% infláció, és akkor nem 10, hanem már 20 argentin pezót kellett adni egy USA dollárért. De közben ez csak egy mesterséges központi bank szerint kitalált inflációs pezó érték, a valóságban, a fekete piacon a blue dollár, az argentin peso, igen, vagy a blue dollár, a dollárnak, a blue dollárba számolták az argentin peso, ott nem 20, hanem 40 pezót kellett adni az USA dolláré. Arányok nem, vagy az arányok jók, 1, 2, 4, de nem konkrétan ezekkel a számokkal kell ugyebár számolni, és akkor ez a lényeg Argentínában, hogy 200%-os, akkor most már az infláció, ja nem is az, akkor 30-at kellett, jó, 30-at kell adni. 30, hogy hívják már, pezót egy USA dollárért. És akkor 200% az infláció, mert most 200%, Javier Milei, hogy hatalomra lépett, előtte 100% volt az infláció, most egy 200 Argentínába. De semmi nem változott az égvilágon, nem ő csinált plusz 100% inflációt, csak eddig az előző kormány elhazudta a 200% inflációt, ugye bár csak 100% inflációnak hazudta, mert úgy neki sokkal egyszerűbb. De miközben a valóságban, a fekete piacon, ahol tényleg a valóságban vette a peso kereskedés, ott meg ugyebár 200%-kal többet kellett adni pezóba egy USA dollárért. Na, egy plusz info erről is. And you have a Ponzi. So, és akkor igen, itt van ugyebár a szabad piacok emellett, mert a szabad piacok amellett meg van a piramis játék, itt a piramis játékos rendszer, ahol meg rontják el a pénzeknek az értékét. Every single one of these things can't actually happen by the free market. És hogyha belegondolunk, egy valódi szabad piacon semmilyen ilyen piramis játékos pénzrontásos sztori nem történhetne. Unless everyone in the world says, yeah, I want to live in a cage. Ha csak nem mondaná azt mindenki a világon, hogy igen, én egy ketrecbe akarok élni. Right. Nobody would do that. Senki nem mondaná ezt. It wouldn't happen. Ez soha nem történhetne meg. So, and then so now let's say that what does it look like? Szóval, to George's point, or to, hogy igen, tegyük fel, hogy George nézőpontjából, vagy hogy néz erre az egészre. So what that would mean is, Mit jelentene az? the currency units inflate faster. Hogy a papírpénz egységek gyorsabban értéktelenednek, sokkal gyorsabban vesztik el az értéküket, a papírpénz darabok. Bitcoin is still repricing the world. A bitcoin közben újra árazza emellett a világot teljesen. Right. And then what ends up happening is
every country competes for labor and capital. Tehát mi történne ugyebár végső soron? Minden egyes ország versenyez a másikkal, munkaerő, meg pénz szempontjából, meg vagyon szempontjából. The best people and the best. Mindenki a legjobb embereket, meg a legvagyonosabbakat akarja, meg ez az. As this starts to happen around the world, why would it look any different in the future than it's always looked? Tehát, hogyha ez elkezdene a világba ebbe az irányba, eddig is ebbe mentünk, akkor most mi változna, miért ne ebbe az irányba menne ezután is az egész? Competing for labor and capital. Hogy a munkaerő és a vagyon miatt azokon versenyeznek egymással az országok. It's just more of the Bitcoiners will have the capital. Yeah. And more, És csak annyi lesz a vége, hogy a bitcoinosoknak lesz majd több vagyona a végén. the great talent will be on the Bitcoin layer building kind of abundance for the future. És a legtehetségesebb emberek jönnek majd itt a bitcoin hálózatára, és megteremtik a bőséget, a jövőbe a bőséget mindenki számára. Honest ledger. Egy őszinte főkönyvvel, ami nincs szarrá manipulálva, mint a papír pénzes romlórendszer. Which would be high demand in regions that say És ez rohadtul jól jönne, erre nagyon nagy igényük van az olyan régióknak, we're gonna build a területeknek, free market here. ahol szabad piacot szeretnének létrehozni. The game theory, right? The chance, the odds, the probability of all the governments of the world all co-opting inside at the same time is very És az a játékelmélet, hogyha felvetjük, hogy a világ összes kormánya folyamatosan egy összedolgozik, és egy időben döntenek mindenről, az nagyon csekély, az nem valószínű, hogy egyszerre a világ összes 200 kormánya ugyanabba a percben, ugyanarról mindenki ugyanazt akarná dönteni. I thought it would be actually impossible. Én úgy gondoltam, én mindig is úgy gondoltam, hogy ez alapvetően lehetetlen. Obviously, seeing what happened during the COVID pandemic lockdown made me, unfortunately, think a little bit otherwise. It was De hát természetesen a Covid-nál, amit láttam, ugyebár, hát most már én is más irányba gondolkodok, és hát tényleg össze tudják ennek úgy szervezni, hogy a világon mindenhol ugyanazt a propagandát elkezdik nyomni. pretty well coordinated across the world Elég durván koordinált volt az egész világ szerte. simultaneously. So that was Egy időben. that was a shock to my thinking. So Szóval ez kicsit sokkolta az én gondolkodásmódomat, hogy tényleg össze tudnak ezek ennyire játszani, ha akarnak. keep that in mind. But game theory is there, and so to your point, if they did it in the West, if you will, Canada, the US, De a játék elméletet, hogyha megint felhozzuk, hogyha például veszük mondjuk Kanadát vagy az USA-t, the UK, etc. vagy Egyesült Királyságot, you still might have akármi, El Salvador or Argentina now. de lehet beszélhetünk El Salvadorról vagy Argentináról is. Whatever. And then they're going to attract the best and the brightest, kind of to the point that Akármelyik országról is beszélünk, mindenki a legokosabb so you sort of have that. embereket akarja magának tudni, But vagy magánál. maybe some of the other risk factors, if we just kind of want to play this out a little bit, because again, trying to think. De még ilyen bónusz rizikós tényezők, hogyha egy kicsit tovább akarjuk boncolgatni azt az egészet. Secure. A decentralizált és biztonságos szókapcsolatot. Potentially, BlackRock taking over Bitcoin Core developers. Tehát tegyük fel mondjuk a BlackRock felveszi, vagy elveszi a világ összes fejlesztőjét magához, a saját cégéhez. Putting, bad malicious Neveset Jeff Bezos is. code in. Valami káros kódot, vagy vírus próbálnak beletenni a bitcoinba velük, meg ez az. Yeah, now we run nodes, so we don't have to accept those updates. Tehát ugye már ez is úgy van, hogy mindenki futtathat nódot, bárkinek lehet bitcoin hálózata, gépén vagy ilyesmi, tehát akkor legfeljebb nem használjuk az övéket. Ha ők megváltoztatták úgy, hogy beletettek egy vírus, hát kit érdekel. Maradjanak ott a dolgokkal, a miénkbe azt nem hozhatják be, mert nem hagyjuk jóvá, nem adja az áldását rá a bitcoin hálózatot üzemeltető embereknek a több mint 50%-a, hogy jó, behozzuk a vírust, azt nem lesz rajta vírus, ennyire egyszerű. Right? But again, Igen, de újra things like that. minden és az ehhez hasonló dolgok is, amiket itt rizikóként most számba veszünk. We're used to thinking these giant organizations that control us, and they're going to control us. És feltételezzük ezt, hogy igen, vannak ezek az óriási intézmények, amik irányítanak minket, és továbbra is irányítani fognak. And you make them stronger with your own thinking by allowing that to happen. És csak erősebbé teszed őket azzal a gondolattal is, hogy lehetővé teszed nekik, vagy megengeded nekik, hogy ezt tehessék veled. És az emberek igen, bitcoin irányába mennének, és az idejüknek a nagyobb részét is inkább a bitcoinra szánnák. És még nem is arról beszélek, hogy mit fognak majd a bitcoin hálózatára pluszba még felépíteni.
De hogyha ezek közt az emberek közt You vagy, have no idea what's coming. akkor fogalmat sincs, hogy mi fog következni. No idea. Like how fast Semmi this is ötleted nincs. Hogy mennyire gyorsan fog ez kirobbanni, ez az egész, kinőni magát. If you think about Fediment and some of this stuff. Jó, ha igen, ha szövetségi kormányra, meg ilyen hasonló hivatalokra gondolunk. The regulation is chasing where this might have been 4, 5, 6, 8 years A ago. törvényi szabályozásokkal, meg mindennel 4-5 éven le vannak maradva az egész mögött kullognak, a technológia mögött. Keep up. Not Ez igen, már most már esélytelen 8 éven, 6-tal le vannak maradva, képtelenek lépést tartani a technológia fejlődésével. today and what's happening. Fogalmuk sincs, nem is értik, azt se tudják, hogy mi történik ma a világban, a technológiával úgy le vannak évekre maradva tőle. And as the more and more people who understand why freedom matters. És eközben meg egyre több ember kezdi megérteni, hogy miért is fontos a szabadság. Start to vote with their time and money and energy. És elkezdenek szavazni az ő saját idejükkel, pénzükkel és energiájukkal For freedom. a szabadságra, Instead of saying I can't do anything because those other people are going to control me. ahelyett, hogy azt mondanák, hogy jaj, jó, hát akkor én ezt nem tudom, ezt se csinálhatom, meg azt se csinálhatom, mert ezek nem hagyják, hogy azt csináljam, akkor nem csinálom. Ők irányítanak. Take the power from those people. Ehelyett elvehetik a hatalmat azoktól az emberektől, akik meg akarják mondani, meg irányítani akarnak mindenkit, visszavehetjük a saját hatalmunkat a bitcoinnal. That's the repricing event that is happening. Ez is egy része az újraárazási eseménynek, ami épp történik. BlackRock looks so big because our pension funds hold their money in BlackRock. Tehát a BlackRock is azért tűnik olyan nagy vagyonkezelőnek, mert az összes nyugdíjalapunk a BlackRockba tolja a pénzeket, Because BlackRock has inside ball on the financial system. mert a BlackRock egy belsős ember, közel van a tűzhöz, csókos itt a pénzügyi rendszerbe, It's the only way they can have a return. és ez az egyetlen egy módja, hogy kb. Annyi, igen, nyereségük legyen, vagy nem is nyereség, hogy legalább az inflációval ne tudja meglopni a kormány őket, legalább annyit nőjön már valaminek az ára egy év alatt, mint amit ellop a mesterséges inflációval a kormány tőlük. Because of the inside ball. Azért, mert igen, mert benfentes a BlackRock. Inside ball in the financial system. De ha nem lenne benfentes meg csókos, akkor sokkal kisebb lenne a BlackRock is. Where does the money go to? It goes És hova menne akkor a pénz? to you. Akkor hozzánk, az emberekhez. Right? It goes to Bitcoin holders. Akkor a bitcoin tartókhoz jönne a pénz, Repricing BlackRock too. és újra mi áraznánk újra még a BlackRockot is. For the life of me, Tehát az életemre esküszök, I can't understand people. hogy nem értem egyszerűen az embereket, Say, I can't do this and I'm going to spend all my time akik azt mondják, hogy fear. nem értek, valamit nem értek, és ezért félelembe akarok élni. Nem is akarom megérteni, inkább élek félelembe, engem nem érdekel, azért se akarok megérteni semmit. Hülye akarok maradni életem végéig. Well, they make the thing that they want to happen, that they don't want to happen faster to them. És ezzel, amitől félnek, hogy jaj, amit nem akarnak, hogy megtörténjen velük, az csak sokkal gyorsabban történik meg, hogyha hülye akar maradni az ember. Mert nem érti, azt se érti, hogy a folyamatok hogy működnek a pénz, meg semmi, hát hiába fél, hogy jaj, szegény leszek, vagy akár annál gyorsabban lesz szegény, hogyha ráadásul főleg még papírpénzre tartja a pénzét. It's ludicrous. De ez őrült, eszement, hogy ennyire nem érdekli az embereket, vagy nem bírom felfogni, hogy miért nem érdekli őket a valóság. They're a node in the network. They're a node in this network. Mikor csak egy pontja, itt a hálózatnak egy pontjai lehetnének ők is részese leértének az egésznek. Convincing me. Otherwise. És sok sikert, hogy próbáljanak meggyőzni engem a And they're hülyeségükről. literally giving money to a company that's working against their own best We're interest. working. És akkor végül is olyan cégeknek adnak pénzt, akik végül is a saját érdekük ellen dolgoznak. And I'm not talking about in the ETF. I'm not talking about anything else. És nem az ETF-ekről beszélek, meg nem semmi Through másról. their pension fund, through all of their actions and everything else. A nyugdíjalapokon, meg a lépéseiken, meg stb. Túl All of the people at WEF right now, minden egyes ember a világ gazdasági fórumnál jelenleg right, are funded by this extraction of wealth from the same people that are yelling at it. tehát ez a legszebb, hogy ugye már azoktól az emberektől, akik ordítoznak, hogy így világgazdasági fórum, meg úgy világgazdasági fórum, milyen mocskok, ők fizetik, az ő ellopott pénzükből fizetik a világgazdasági fórumnak, a szuper gazdagnainak a zsebébe, úgy lapátolják a rendszeren keresztül a szegények pénzét. És ők meg rá is szavaztak, meg beleegyezésüket adták, hogy ez így működjön, utána meg ordibálnak rá, hogy hát miért ilyen szar a rendszer.
Think Hát, about it. igen. Yeah, to your point, all the És people that are elgondolkodható. online screaming, to your point that you're making, screaming about how bad this is, they want to take away our rights. És igen, hogyha online vagy bárhol az emberek, ugye bárki, aki ordibál, meg sikoltozik, meg minden baja van arról, hogy jaj, milyen rossz a rendszer, meg eladom, az el akarnák venni a jogainkat, meg eladom az. Why are you giving them your money? Your money's sitting in their pension fund in their account. Tehát akkor nyilván miért támogatod őket a pénzeddel? Miért adod oda a pénzedet, hogy az ő nyugdíj alapjukba a rendszert fenntartassák a kizsákmányolóst? A te pénzedből miért náluk tartod? That's what they're using. Miért erősíted a rendszerüket? To fly to Davos to make these types of regulations. És a te pénzedet használják, ebből röpködnek Davosba meg ilyenek a magángépeiken. Miért támogatod a rendszert azzal, hogy ott tartod a vagyonodat, odaadod nekik, hogy még jobban megszívassanak? In your housing that you're trying to do that, in all of these instruments that you're trying to do that, you're making it stronger, and then yelling at them saying well, you are... So Hát igen, ez csak erősebbé teszi ez az egész őket, tehát... There is no they, it's us. Tehát úgy kéne alapjártól gondolkodni, ők nincsenek és ők nem is léteznek, csak mi vagyunk a nép, nem a csilliárdosok, hogy majd ők megmondják, hogy mit csináljunk. If you take your time and move it to the system, it's going to happen anyways. Tehát így is úgy is, ha az időt ráldozza az ember, akkor a rendszer így is úgy is, hosszú távon így is úgy is át fog alakulni. This new system is expanding. Ez az új rendszer, ez egyre jobban növi ki magát, meg terjeszkedik. This insight is found. Is free people want to build into a free market. Mert amint a mélyére lát valaki és rájön a lényegére, hogy bár itt az új rendszerben, itt a bitcoinnál olyan emberek vannak, akik szabad emberek és szabad piacon akarnak kereskedni, And allow what the free market should look like. és lehetővé akarják tenni a valóságot, ugyebár, hogy a szabad piacoknak működniük is kéne, hogy csökken mindennek az ára, mert a termelékenység folyamatosan nő. It's going to impose that because there's a wall of people moving into that, spending their time and energy. És ez egy idő után el fog jönni, mert egyre több és több ember fogja rászánni az idejét, meg az energiáját, és megtanulja, hogy működik a valóság. I just cannot believe I get to do this. Yeah. I get to do the smartest people I've ever met. És csak azt nem értem, hogy igen, miért nem kezdődött ez még? Megismerem a világ legintelligensebb embereit. So I think a couple things just so back to the decentralized and secure. Na jó, de visszatérve a decentralizált meg biztonságos szókapcsolatra, az egésznek az alapja abban rejlik talán, hogy... I guess to your point, the education or talán arra tippelek, hogy az oktatásban rejlik az alapja az egésznek, vagy inkább ez egy gyökéroka a problémája. for freedom, right? So if we look at Vagy a szabadság iránti vágyban gyökerezik. from this standpoint, the war on drugs has been a pretty big failure. I mean, since Ha például megnézzük azt, hogy volt egy kampányszöveg itt a drog ellenes háború az USA-ban, hogy mekkora nagy bukta volt a kormánynak. 1971, they spent over $3 trillion. Értem, ez alatt, hogy 1971-ben például $3 trillió költöttek el. Drugs is the number one killer in America right today, right? És még mai napig is a legnagyobb gyilkosok a drogok az USA-ban, ugyebár legális drogokat már ne is mondjuk. So the war on drugs has done nothing, and that's like a physical Szóval a drogellenes háború az semmit nem csinált ugyebár. product that's been, grown, cultivated, packaged. És ez ráadásul még egy olyan dolog is, ami fizikailag kézzelfogható dolog, amit valahogy meg kell termeszteni, meg csomagolni, meg akármiket, kémiát csinálni belőle, meg videó hülyeséget, meg hajóztatni, meg eladamaz, szétosztani és a tovább. Ezzel szemben meg a bitcoin egy decentralizált és egy még fontosabb, hogy digitális. Szóval nem technikai, nem lehet látni, hogy nem az, hogy megfogja valaki a kezén, belebotlik az utcán, meg ilyenek, ilyen nincs a bitcoinnal. De igen, hogy abban az oldalról nézzük meg az ösztönzői oldalról, hogy próbálják ösztönözni az embereket itt a világ irányítói, hogy mit csináljanak éppen. Heroin, it doesn't make you want to do heroin. Igen, és akkor ott tartunk. Miért kell dupla tagadást csinálni vele? Ha nem mondják neked, hogy ne heroinoz, akkor nem fogsz heroinozni. De hogyha azt mondják neked, hogy nincs jogod, megtiltjuk, hogy úgy őrizd meg a vagyonodat, hogy ne tudjuk ellopni tőled, akkor persze, hogy már mégiscsak úgy akarod megőrizni a vagyonodat, hogy ne tudják ellopni tőled. That's why in America, when they start talking about gun control laws, Tehát ezért van ugyebár az USA-ban is, hogy amikor a
fegyvertartás elleni szabályozásokról beszélnek, akkor a fegyvereladások megnőnek, hogy nem szabad fegyvert tartani, annál több fegyvert vesznek. Right? Oh, you're going to take away my freedom? Well, then I'm Ó, going to igen. act right now. Elveszted a szabadságom, hát akkor rögtön lépek is ellene. They're only really speeding that mechanism up. Tehát csak felgyorsítják ezt az egész folyamatot alapjáraton. You know, I would say, I was thinking as you were talking, so really what we need is more. Tehát én alapjáraton azon gondolkoztam, hogy amire alapvetően szükségünk lenne az, to educate people about this. ha több oktatásra lenne szükségünk, hogy taníthassuk az embereket erről az egészről itt a valóságról. But the reality is that we are driven by De ezzel szembe a valóság meg az, action and self-determination, and so when I have a problem, I go look for a solution. hogy saját magunktól próbálunk előre menni, hogy nem érdekel, hogy mit akarnak nekünk mondani, meg tanítani saját magunktól. Amikor valami problémával szembe találkozunk, akkor próbálunk saját magunktól megoldást találni rá. Addig nem igazán érdekel, hogy ki mit akar tanítani nekünk. When I see my freedom is under attack, Tehát amikor látom, hogy a szabadságomat próbálják elvenni vagy korlátozni, I'm going to go find the solution to preserving akkor elindulok, és akkor próbálom megtalálni a módját, hogy őrizhessem meg a szabadságomat. freedom. And so, I mean, I suppose, sure, education to continue to kind of keep that in the forefront, but Tehát az oktatást mindenképp hogy hívják már, a frontvonalba kell tartani. and this is what I tell people all the time, do you think governments print more or less money in the future? És ezt szoktam mindig kérdezni az emberektől is, hogy szerintetek, na most akkor mi fog történni, szerintetek a kormány több vagy kevesebb pénzt fog nyomtatni a jövőbe? Of course, the answer is more. És természetesen, hogy az a válasz, hogy több pénzt fognak nyomtatni a levegőből fedett nélkül. I think governments become more authoritarian. Vagy szerintetek sokkal autoritárebbek lesznek a kormányok, vagy kevésbé, hát persze, hogy többi autoritáriánusabbak. They can't be anymore. And so Egészen addig, amíg már nem tudják tovább csinálni. those things are driving it, and as long as we can keep those answers in front of people, they're naturally going to be incentivized to go find those. És ugyebár a háttérben mindig megy ez a sok dolog, és az embereket segíteni kell, meg oktatni, hogy ebbe az irányba, hogy megtalálhassák a valóságot. Ösztönözve legyenek, hogy keressék meg, érdekelje őket a valóság, meg a szabadság. I want to jump into ego death. És ugorjunk kicsit bele az Ego Death Capitalbe, a befektetési alapotba, beszéltünk a BlackRockról is, meg mindenről. És mondtad ugye már azt is, ha csak tudnák az emberek, hogy mi minden épült már itt fel. És az ember rájönnének, hogy a kormány évekkel le van maradva az egészhez képest. Ahhoz képest, hogy hova haladnak a mostani építők, akik fejlesztik itt a jövőt nekünk a blokklánc térben. Let's talk about ego death. You just announced that you're starting a fund number 2, $100 million. És igen, az Ego Death Capital-en most jelentettétek be, hogy egy 2-es számú alapot is létrehoztok, $100 millió befektetés, $100 millió lépték be. Szóval az egyik. There's massive appetite for that. Gondolom rengetegen akarnak ide bekerülni ebbe az alapba, meg adni ők is pénzt. That you're seeing that. So tell me about the appetite. Szóval igen, mennyire érdeklődnek ez iránt az alap iránt. A második, masszív lehetőség van. And then maybe 3, you can tell us about some of these, and you don't name specific. Bekerülni, hogy lehet bekerülni ebbe az alapba. What are some of these things that maybe are running light years in front of where these regulators are? És a végén még esetleg azt is elmondhatod, hogy mit látod, milyen dolgokat látsz, amikkel a szektor már fényévekkel a törvényhozók meg a hatóságok előtt jár. Yeah, so one, the thesis of the first fund, like many of the other Bitcoin-only ventures. Szóval az elmélete az egész alapnak, mint a legtöbb csak bitcoinnal foglalkozó alapnak, I thought there was this massive asymmetry of knowledge. az volt, hogy masszívan aszimmetrikus a tudás, tehát ugye már van akik rengeteget tudnak valamiről, bitcoinról vagy a valóságról, van akik meg az égvilágon semmit. Bitcoin was this decentralized and secure bedrock. És ez arra épül, hogy a bitcoin a decentralizált és biztonságos alapköve ennek az egésznek, amit nem lehet kiterjeszteni vagy skálázni úgy, hát mert ugye már csak 7 tranzakció mehet rajta át másodpercenként. Egy jó ideig nem lehetett skálázni. És egy jó ideig ugye már nem lehetett skálázni, és addig csak tartani lehetett a bitcoint érték megőrzőnek. So obviously in a free market, that if it was decentralized and secure and you couldn't scale it,
És egy szabad piacon igen az ilyen rendszer, hogyha decentralizált, biztonságos, de nem lehet skálázni, nem lehet kiterjeszteni, több mindent csinálni vele. És mindenki meggazdagszik abból, hogy csak tartja a bitcoin simán. Akkor természetes, hogy mások is akarnának más kriptókat csinálni. Using Bitcoin's growth to say my coin is better than that coin because it does X. És ugye próbálják lemásolni, mindenféle másolatokat csinálni, hogy na az én kriptómon azért jó, mert X-et csinál, az meg Y-t csinál a Bitcoinhoz képest. It's a total natural, that would be what the market would look like. És teljesen természetes, hogy így néz ki ugyebár a piac. A szabad piacon. Hát mert mondja már azt, hogy nem is így néznek ki, hanem már most is ez történik, hát persze itt a sok altcoin meg minden. And again, it still probably looks like that today. So the thesis... Igen, és mai nap is valószínűleg így néz ki az egész. Nem hiszem, hogy Jeff nagyon foglalkozna itt az altokkal. The time was people haven't done the work on Bitcoin and why it's a different asset class completely and it's repricing everything else. És az emberek igen azon elkezdenek végül is gondolkodni, hogy miért teljesen egy új, meg más vagyontárgy a Bitcoin teljes mértékben, és miért fog teljesen újra árazni mindent a világban. And until they do that work, they're at a massive disadvantage and they're going to invest in all of this. És amíg nem érnek le erre a tudatossági szintre, meg nem tanulnak erről ennyit, addig nagyon le vannak maradva, nagyon nagy hátrányban vannak. Shitcoins and nonsense. És mindenféle ilyen szaros shitcoinban, meg ilyen nonsense, ilyen hülyeségekbe fognak fektetni a Bitcoin helyett. All of those things over time will go to zero. És hosszú távon ezeknek a többi bigyónak, altcoinnak az ára mindegyiknek nullára fog esni. Every other thing other than Bitcoin will go to zero. A Bitcoinon kívül minden más nullára fog esni. Because you would never use a blockchain, essentially a high cost database. És azért, mert alapvetően egy blokkláncot soha nem használnál, ami alapvetően egy drága adatbázis. If it wasn't decentralized and secure, you just use ha nem lenne decentralizált és biztonságos, hát már pedig a legtöbb altcoin projekt ugye majd centralizált. Tehát csak egy sima adatbázis használna az ember, egy centralizált adatbázist, ami most is van. A Bitcoin azért jó, mert decentralizált adatbázis, meg biztonságos is. Right. So you'd never do that. And then Szóval soha nem lenne rá szükség. Because Többire. a blockchain is a slow, inefficient database. Mert a blokklánc alapjáraton egy lassú, nem túl hatékony adatbázis. Exactly. The only use case is the decentralized insecurity. Is the ledger of money. Right. Az egyetlen hasznos dolog itt benne a decentralizáció, meg a biztonság, alapvetően a papír pénzes főkönyv, hogy azt nem lehet manipulálni. És a világonnak ez a legfontosabb dolog, a legnagyobb felhasználás és a legfontosabb dolog, amire a világnak szüksége van, mert a papírpénzt azt manipulálják, meg rontják az értékét folyamatosan a mesterséges inflációval. Szóval az emberek azt mondják, hogy semmire nem jó a Bitcoin, semmire nem használható. Megnézted, hogy mennyire vannak eladósodva a kormányok? Szabályozásokat ez az, megnéztél mindent, hogy lopják a pénzemet, hogy szedik le a pénzemet, mesterséges inflációt, ez az. Na, pont ezt adja vissza, na erre jó a Bitcoin, ezektől véd meg. Ez a legkomolyabb felhasználási esete bárminek is, amit a világ valaha látott, a legfontosabb dolog, aminek meg kellett történnie. És nem látod, ott van a szemed előtt, kiszúrja a szemedet, de akkor se látja az embereknek a többsége. Let me play a clip real quick here. Engedd meg, hogy egy rövid kis videóklipet lejátszok. Of Jamie Dimon at Davos. Jamie Dimonról, amikor Davosba azt mondja, hogy jaj, hát semmi felhasználási esete nincs a Bitcoinnak, semmire nem jó a Bitcoin. De különben meg ugyebár azt mondja, hogy blockchain is real, it's a technology. A blokklánc valóság, ez egy technológia. We use it, it's going to move money, it's going to move data, it's efficient. Ez működik, mi használjuk, ez adatokat mozgat, pénzt mozgat, hatékony. We've been talking about that for 12 years too. And már 12 éve beszélünk róla. De még nagyon kicsi mindig. Oké. Szóval szerintem túl sok szót pazaroltunk már erre. Cryptocurrencies, there are two types. A kriptókból kétféle típus van. Cryptocurrency which might actually do something. Van egyféle kriptó, ami valójában csinálhat is valamit. Például egy okos szerződéses kriptó.
can use it buy and sell real estate and move data. És ezzel adhatunk, vehetünk ingatlanokat, ezen keresztül okos szerződéseken keresztül, vagy mozgathatunk adatokat. Na, ennek lehet értelme. Tokenizing Igen, tokenizáljuk a dolgoknak a tokenizálása, pontosan erről beszélek. that you do something with. Amivel csinálsz valamit végső soron. This is one which does nothing. És van a másik, ami semmit nem csinál, That rock. amit én csak ilyen játékkőnek hívok. Coin or something like that. A bitcoin meg a hasonlók azok ilyenek szerintek. And so on the Bitcoin, there's first of all, and I'm not trying to make a joke here. És a bitcoinon, és nem akarok viccet csinálni az egészből, nem. There are use cases. Vannak felhasználási esetek a bitcoinnak. ML, A pénzmosás, a csalás, az adócsalás, avoidance, sex trafficking. a szexkereskedelem. Real use cases. Ezek valódi felhasználási esetei a bitcoinnak. Being used for hundreds, maybe 50, $100 billion a year for that. És évente 50-100 billió dollár értékben erre használják a That is the bitcoint. use case. He said Csak erre használják, ez is hülyeség, ugyebár, mert abszolút a számok is, a minden is hazugság, amit mond az ember, de hát azért, mert ő gyűlöli a bitcoint, mert akkor nem tudná lopni az embereknek a pénzét. Ugyebár a tény szerint ki van mutatva, hogy a 99,5%-a a papírpénzbe megy a pénzmosásnak, de hát pénzmosásnak ugyanaz, mint az adócsalás, mert az adócsalás az a pénzmosás. Úgyhogy jó, a gazdagok meg alóban adót csalnak, nekik megvannak a kiskapuk, soha nem fizessenek. Na mindegy, tehát papírpénzbe megy a pénzmosás több mint 99%-a, sőt több mint 99,5%-a, de azt próbálja mondani, hogy jaj, mert a bitcoin hülyeség. Már úgyse használnak bitcoin, mert inkább USDT-vel, stabil kriptóval mennek már csalók is. Hát tudják, hogy le lehet követni, hát a blokkláncok átláthatók, hamisíthatatlanok, két legalapvetőbb tulajdonságuk. Ha hülyék lennének, tegnap jött ki cikk, hogy bitcoinban minden, amit lopnak bitcoinba, vagy váltságdíjat bitcoinba kérnek, hát rögtön elkapják a bűnözőt, hát ezt le lehet követni a rendszeren, mindenki rálát, átlátható minden. Jó. only used for basically crime, right? És akkor itt is ugyebár azt próbálja bemagyarázni Jamie Dimon, hogy jaj, hát alapvetően csak bűnözők használják a bitcoint, vagy ilyen hülyeséget ti is, meg én is, meg mindenki csak bűnözők vagyunk. Jó, szóval alapvető hazugság, meg rémhírkeltés. Avoiding sanctions. Csak szankció elkerülésre, igen, pénzmosásra, blablabla, bla, bla, szexkereskedelemre, csalásra, és... Just a bunch of people trading between themselves. És csak egy pár ember, akik egymás közkereskednek. That's exactly right. És teljesen igaza van. The sanctions, basically everything. A szankciókon kívül lehet itt pénzeket mozgatni, nem tudja szankcionálni, ellopni a kormány. At this point, yes, so we can És alapjáraton most kb. Mindent is szankcionálnak már világszerte. trade between ourselves. Igen, és tudunk egymással tudunk kereskedni, úgyhogy harmadik embernek nem kell engedélyt kérni harmadik embertől arra, hogy én tőled vehessek valamit. Pontosan erről van szó. Ezért félnek tőle. It's just a highly paid actor. Hát igen, nekem az a tippem, hogy Jamie Dimon csak egy jó fizetett színész. And he's highly paid from the money that he skims off the top from that should be in your pocket. És azért jó fizetett, mert ugyebár amit a mi zsebünkből, a népzsebéből ellopnak adóból, azt tolják vissza neki a zsebébe, ezért van jó fizetve. That's what ends up happening because he's Ez a vége a történetnek. top of a system that must steal the Mert ő egy olyan rendszernek a tetején ül, a piramisnak itt a tetején, activity that should flow to society in the form of lower prices. aminek ugyebár az a rendszernek a célja, hogy ellopja a termelékenységet, itt ami 250%-ot nőtt, abból ellopjon 140-et, csak 115-öt adjon oda a népnek, aki tényleg megdolgozott azért, ellopja itt a maradékot, a 135%-ot a gazdagoknak a zsebébe csúsztassa, amitől ugyebár, hogyha ezt adnák a népnek, akkor olcsóbbak lennek az árak, meg mindenki hamarabb el tudna menni nyugdíjba, de hát akkor kiszolgálná a gazdagokat élete végéig. Azért kell ezt ellopni a néptől útközben a termelékenységből. Buy its space in the system. So what would a highly paid actor in that system Szóval egy így működő rendszerben egy jól fizetett színésznek mit kell mondani, ami a szövegek? say about a system? Mit mondana a rendszerről magáról? Your freedom and power. Ami visszaadná, hát mindegy, hogy a szabadságunkat meg a hatalmunkat visszakaphatnánk. Right? Because it takes Tehát pont, rosszul kavarta be, mert pont azt mondja, igen, hogy nem mondhatja azt, hogy visszakaphatnánk a szabadságunkat meg a hatalmunkat, nem mondhatja ezt, mert ő akar a hatalmon maradni. So of course. But my point is he was basically saying the only use case for Bitcoin would be so you could have freedom and power that the state. Tehát igen, de ugye már azt próbálta körülírni, úgy próbálta bemagyarázni, hogy az egyetlen felhasználási módja a bitcoinnak az azért rossz, mert az emberek, a nép az szabad lehetne,
És visszanyerhetni a nép a szabadságát, meg a hatalmát a kormánytól. Na ezért nem szabad bitcoint használni, mert akkor mi lenne a kormánnyal? Making the case for it inadvertently. Yeah. Right? Tehát alapjáraton végig is tudat alatt elmondta, hogy na miért kell, pont ezért kell bitcoint venni, hogy ne tudjon a kormány hatalmon maradni. But anyway, I'm taking you sort of Csak off your, fordítottan. thesis for ego death and going the first. Yeah, no, but again, that's what you're up against, and that's what the world Na de alapjáraton igen, visszatérve, hol is tartunk, de ez ellen küzdünk. is looking at. És az egész világ erre figyel most jelenleg. It's not just Jamie Dimon, it's all of the system. That Nem csak Jamie Dimon, az egész rendszer. you think about regulation, if Szóval, you hogyha think about szabályozásról gondolkodunk, regulation today, I've said this many a times. mai szabályozásról már csomószor Use mondtam, regulation to protect your money on top of a system designed. tehát van egy szabály arra, hogy megvédhetjük a pénzünket egy olyan rendszeren, amit arra terveztek, hogy ellopja a pénzünket. Tehát de jó, hogy bár törvényileg leírták, hogy oké, jogunk van, hogy megvédik a pénzünket, amit alapból ellopnak a háttérbe. Tehát nagyon jó, hogy miközben lopják, azért látványcirkusznak csinálnak egy olyat, hogy jaj, de megvédjük, megtarthatod a pénzedet, amit ellopunk a háttérbe. Tök jó dolog. Yeah. Igen, What would vicces. that look like? Right? Let's just be really honest. Like Csak legyünk már teljesen őszinték. A szabad piacok ugyebár deflációsak. and that's a big topic, the natural state of És free ez egy market. nagyon nagy téma, a szabad piacoknak a természetes állapota a defláció. So big it breaks your brain. So Ez akkora egy téma, egy gondolat, hogy az agyat tönkre megy benne, nem bírod felfogni, hogy tényleg, mert annyira ugye már bele nyomták egy agymosásra az emberbe, hogy az infláció az valóság, mikor nem is. you can say that and understand that, and then go back and say, but I'm Tehát amikor már eljut addig az agyad, és felbírod fogni, hogy tényleg a defláció a valóság, tényleg mindennek csökkennie kéne az árának, mert tényleg mindent hatékonyabban gyártunk, tehát olcsóbban, gonna live in this other world. Okay. akkor le fog esni, és elkezded, akkor utána majd rájössz, és azt mondod, hogy hát akkor tényleg nem akarok ebbe a mesterséges világba élni. Other world. És a mesterséges inflációs áraival játszani itt a másik rendszernek, meg a műrendszernek a mesterséges világba. It's your own fault that the world looks like it is. És akkor rájössz lassacskán, hogy a te hibád is, hogy így néz ki a világ, mert hát mi hagyjuk ott a pénzrontós rendszerben a mesterséges manipulációt, támogatjuk azzal, hogy ott végzünk minden vagyonunkat, ott tartjuk meg ilyenek náluk, hogy még jobban ellopják. To your point, the regulation doesn't protect your money from a system trying to steal it. The Tehát jó, hogy ne tudja ellopni a rendszer. regulation actually protects them to be able to continue to steal your money. Tehát a szabály a rendszerben ugye már a legfontosabb szabály az, hogy azért hoznak szabályt, hogy ők magukat védje meg, hogy ők biztos, hogy folyamatosan el tudják lopni a pénzedet. Csak azért fontos a szabály, hogy magukat bevédjék ezzel. Because it forces me to keep my money in a system that's rent seekers in every area as opposed to Tehát, mert hogyha belekényszerítenek ugyebár egy olyan pénzrendszerbe, ahol mindenki alvállalkozó akar lenni, mindenkinek jattolni kell valamiért, mire megveszek egy kenyeret, addig 8 embernek ki kell fizetni a mindenét a merciét közbe, letting me use it freely. ahelyett, hogy ugyebár a péktől megvenném a kenyeret, azt akkor a kettőnk közt menne a pénz, nem kéne senkinek másnak jattolni, meg senkit kifizetni közbe, meg senkinek mercit venni közbe. Why do you think big tech is trying so hard to regulate AI? Szerinted miért dolgoznak olyan erősen a nagy technológiai cégeknél azon, hogy korlátozzák, szabályozzák a mesterséges intelligenciát? Why do you think drug companies look like they do? Why do you think food companies? Szerinted miért néznek ki, miért olyanok a drogcégek, a legális drogcégek most, mint amilyenek? Miért olyanok az élelmiszergyártó cégek? Agriculture. Why do you think A nagy mezőgazdasági cégek miért így ilyenek? it's been co-opted by regulation? Mert a szabályozásokkal összejátszanak a háttérbe, Regulation protects the monopoly. It doesn't mert a szabályozásokkal, korlátozásokkal tudják megvédeni a saját monopóliumaikat. protect you. Mert ugye már nem minket akarnak megvédeni, hát az egyértelmű. Why do you think regulation is on top of money? Because it És protects the monopoly of money. És miért a pénzzel kapcsolatban miért csinálnak szabályt, meg korlátozásokat, hát hogy megvédjék a monopólium pénzrendszert. Nem azért, hogy minket védjenek, meg eszük ágába sincs. Entire system is and just look at the evidence. És az egész rendszer így működik, csak nézzük meg a tényeket, kézzelfogható tényeket. Every single industry has been driven this way. Minden egyes ipar a világon mindegyik ebbe az irányba megy. Because prices fall to the marginal cost of production and free and
Hát mert ugyebár alapjáraton az ára mindennek lecsökkenne a semmibe, beszerzési ára csökkenne mindennek az ára a valóságba. In a free market. Egy szabad piacon. What is the marginal cost of production of a line of code? És mennyibe kerül megírni ugyebár egy sor programkódot? Zero. Nulla. Elméletileg ugyebár What's the nullát. marginal cost of production of a line of code created by other lines? Na, és akkor itt a kemény, és megírni egy programsort úgy, hogy azt egy másik előre programozott program, egy mesterséges intelligencia írja már magát azt a programot is, AI is going zero. nullába kerül, semmibe. The only way they can drive the prices up. Tehát az egyetlen egy módja annak, hogy mesterségesen azt tudják manipulálni, hogy valamiért többet kell adni, vagy valami drágábba kerül, mint azelőtt, The monopoly is through regulation. azt csak szabályozáson keresztül tudják, hogy megijesztenek minket azzal, hogy majd utána megvédenek. Same thing that steals the thing becoming free for you. Ami, hát ugyebár ezzel, hogy megvédenek a mesterséges intelligenciától, meg a fejlődéstől, majd ők megvédenek attól, ugye úgy védenek meg, hogy életük végéig dolgozhasson mindenki, nem kéne senkinek ennyit dolgozni, de ők megvédenek, hogy a munkáját mindenkinek megvédik, mindenki dolgozzon, élete végéig legyen a rendszer, szolgálja őket, ez a védelmük. Megvédenek attól, hogy korán emelessük nyugdíjba van a termelés. Megvédenek attól, hogy olcsóbb legyen a kenyér. Ezt nyugodtan így is ki lehet mondani. Megvédenek attól, hogy olcsóbb legyen a kenyér. A rendszer ilyen rendes. That's what it looks like, and the regulation on top of it makes it not a free market. Tehát alapjáraton, hogy bár szabad piac lenne, és erre szabályozásokat, korlátozásokat húznak, és akkor így most már nincs szabad piac. Ha már itt tartunk, mert 5 perc és eszembe jutott, akkor azt is elmondom, hogy az Európai Unióban is most az elektromos autók szektorában a kínaiak tudnak nagyon olcsón gyártani elektromos autókat, féláron, mint Európában, és akkor ki van, az Európai Unió jött, hogy na, akkor dupla áron kell adni Kínába, tudom is, én mondok valamit, 100 forint egy elektromos autó, akkor az Európai Unióban 200 forintért kell adni. Már kínaiak mondják, hogy hova az Istenbe emeljék már ide az árukat, hát ők sokkal olcsóbban megcsinálják, de az Unió azt mondja, hogy nem lehet itt dupláron kell adni, mert amúgy csődbe menne az egész, mert hát nincs szabad, így korlátozzák a szabad piacot, ne lehessen szabad piac, mert szabad piacon se az Unió, se az USA nem tudna semmi elektromos autót gyártani, mert nem érné meg, mert Kína sokkal olcsóbban meg tudja csinálni. Elmennének a picsában, nem tudnának semmit, de hát az USA most is csak azzal kereskedik, hogy a szerencsejáték, hitelbuborék, piramisjáték rendszeréről a tanácsokat a befektetőknek, hogy lopja őket, meg kevésbé a rendszer. Ez a termelése az USA-nak, tiszta vicc. Na tovább. And that whole thing is getting worse and worse and worse. And people are stuck in that fear loop, making it. És az egész egyre csak rosszabb és rosszabb lesz itt a rendszerbe. Az emberek egy ilyen félelem hurokba kerülnek, hogy folyamatosan csak félnek, mindig rémizgeti őket valami hülyeséggel a rendszer. The only thing that can stop it is something that has no counterparty risk to the existing system outside decentralized and secure. So, hát és igen, kb. Csak ez az egy dolog tudja megállítani őket, egy decentralizált, meg biztonságos a rendszer, ami az övékén kívül esik, teljesen önállóan működik, nem mesterséges infláció, semmi ilyesmi. Okay, people were so misunderstanding this asset class, they hadn't done the work. And then tehát az emberek annyira félreértik ezt a vagyontárgy osztályt, a kriptókat, meg a bitcoin, mert nem végezték el még a saját házi feladatokat, még nem tanultak róla kb. Semmit. Understand that this is the first time in history that this is something like this has existed. Mert hát ugye már a világ történelem során ez az első alkalom, hát 15 éves van csak bitcoin, elmúlt 15 évben jött csak be a valóság, hogy a valóság és megjelenik, hogy azon is lehet gondolkodni, hogy működik a valóság a világban, nem csak a mesterséges inflációs pénzrendszer. And we felt sure that it would become more decentralized and more secure over time, which it is. És igen, gondoltuk már az elején is, hogy csak egyre decentralizáltabb és egyre biztonságosabb lesz, és megyünk is, most már elértünk ide, most már látjuk is, hogy igen, az elmúlt 15 évben ebbe az irányba mentünk, csak egyre decentralizáltabb és biztonságosabb. Then we said, now there's with lightning and other things emerging. Aztán utána most már azt is mondhatjuk, hogy most már itt a Lightning Network, meg másféle Layer 2-es blokkláncok, ilyen plusz blokkláncok a Bitcoin rétegén felül. In layers, like protocol. Igen, egy protokoll szinten különböző, mondjuk a Bitcoinnak a hálózat akar, ráépül egy másik, meg stb. Csatlakozgatnak rá külön szintek. Like the internet scaled in layers. Mint az internet is, hogy ilyen szintenként rétegezve van, skálázva. And there is going to be more and more ability to be built on top. És sokkal több lehetőség lesz ráépítkezni, plusz funkciókat, meg mindeneket fejleszgetni majd a Bitcoinra is. Over time is going to turn into a peer-to-peer internet bounded by energy. És alapjáraton egy peer-to-peer internetté fog válni, ami
energiához köthető. Peer-to-peer, ezt csak mutatom, ha valaki nem tudná ezt a szót, a hagyományos hálózat szerverkliens, ez a centralizált, a központi. Na de kicsi az a kép. Hello, de kicsi vagy. Na jó, központi hálózat, igen. Az ilyen, amikor központi számítógép, ugye bárki akarok egy kenyeret venni a péktől, akkor csak úgy tudom megcsinálni, hogy a bankigazgatónak a Mercét kifizetem közben, csak úgy tudok a péknek pénzt adni. Decentralizált hálózat, bitcoin, meg blokkláncok itt, meg olyan, ha én akarok a péktől kenyeret venni, akkor veszek a péktől kenyeret, nem kell közben kifizetni a bankigazgató Mercét. Peer-to-peer hálózat, na és akkor tovább is energiához is köthető a bitcoin, mert az is mögötte igen a fedezet, vagy a biztosíték, világ legnagyobb feltörhetetlen számítógépes rendszere, manipulálhatatlan, átlátható. That creates an entirely new world. És egy teljesen új világot teremt az egész. And so selfishly, I wanted to be involved in that. És hát őzőmódon én ebben részesen akarok lenni itt a jövőnek, meg ennek az egésznek. When I think about, I knew that Bitcoin was repricing everything else. És amikor arra gondolok, vagy én már tudtam alapból, hogy bitcoin miatt majd újra kell árazni mindent az egész világon. So at first I had a hedge in Bitcoin. De első körben egyelőre csak védekeztem a bitcoinnal a pénzrontós manipulációs rendszer ellen. I was spending most of my time in what we just described. De még mindig az időmnek a nagy részét ebbe a pénzrontós manipulációs mesterséges rendszerbe töltöttem, meg abba dolgoztam, meg azon gondolkoztam, meg abba éltem. And I thought, I'm a hypocrite. És aztán eszembe jutott, leesett, hogy volt egy gondolatom, hogy de hát várjunk már, hát hipokrata vagyok, hát álszent vagyok. Right. Yeah, I'll be protected. Igen, én meg leszek védve, hát én már vettem magamnak bitcoint, nekem velem már nagy baj nem lesz. I'm spending my time and energy on a whole bunch of company boards and existing. De közben meg az időmet, meg az energiámat egy csomó cégnek az igazgatósági tanácsába töltöm. And every time a company wins there, És bármikor, amikor a hagyományos pénzrontós rendszerben jól jár egy cég, vagy nyer valamit, money has to be manipulated faster. akkor annál gyorsabban kell manipulálni a pénzt, mert ugye már nem adhatják oda a termelékenységet az embereknek. Minél gyorsabban, minél jobban, minél hatékonyabban nő a termelékenység, annál jobban kell növelni a mesterséges inflációt, vagy különben akkor elmenne mindenki 30-40 éves korában nyugdíjba, azt nem lenne senki, aki a gazdagokat szolgálja élete végéig. To be able to drive up prices. So and so I thought, if I know this and I can see it coming. Szóval úgy voltam vele, hogy na jó, hát ha én ezt tudom, ennek tudatában vagyok, meg látom is, hogy ez fog történni. Similar to what I saw in the internet. Úgy, ahogy az internetnél is láttam hasonlóképp, hogy az is ebbe az irányba fog menni annak. Hogy a legokosabbak, legintelligensebbek majd ide az internetnél fognak kikötni. What am I doing spending 90% of my time in the fiat world? Akkor mi a fenét csinálok én most itt, hogy az időmnek a 90%-át a romló papírpénzes világba töltöm? I'm going to spend it all in this. Én inkább itt a másikba, inkább a valóságba töltöm az időmnek a nagy részét akkor a helyet. And I'll tell you, it's been remarkable. És én elmondhatom nektek, ez valami csodálatos volt, ez fantasztikus volt. You get to see that I don't think I'd have another chance to do this. Mert majd igen, és nem hiszem, hogy lesz egy újabb esélyem, hogy In the early days of the internet, I remember. Egy olyasmi, mint ami az internetnek a korai, a kezdeti napjainál volt. Wow, people don't see this. És visszaemlékszek, hogy még az internetnél, mikor jött be az internet, akkor ugyanezen gondolkoztam, hogy wow, atya úristen, hát az emberek még nem látják, hogy mi lesz ebből az internetből, nem tudják 2000-ben, nem tudták, hogy mi az internet, hogy mi mindenre lesz jó. See what's coming. And the type of talent that existed there, your brain was on fire all the time because it was just, you're learning at such a rate. És igen, az internet idejében is ez volt, hogy szinte felrobbant az embernek az agya, mert a legintelligensebb emberek jöttek be itt, amikor beindult az internet 2000-be, és annyi mindent lehetett tanulni, hogy már feldolgozni is alig bírta az embernek az agya sok újdonságot, hogy úgy megváltozott a világ az internet hatására. Super smart and dedicated entrepreneurs and such and capital. A szuperintelligens emberek, meg fejlesztők, befektetők nagyon nagy pénzeket hozták ide az internetbe is annó. This is bigger.
Na ez még annál is nagyobb, ez még az internetnél is nagyobb, amiről most beszélünk. This is way bigger. Ez sokkal nagyobb. Because it's the same as the internet, but the best price, but it's Mert ez végig alapvetően ugyanaz, mint az internet, aligned with where humans are going. de mellette még a reklámja is még egybevág azzal, vagy már, hogy miért jó, egybevág azzal az emberiségnek a céljával, alapvető céljával is. And so it's more meaningful. Szóval sokkal jelentőségteljesebb. Type of people that actually understand this and are building, it's so much more powerful than the internet was. És az emberek, akik jönnek ide, ők értik, hogy működik a civilizáció, meg hogy lopják meg a kormányok az embereket, sokkal komolyabb gondolkodású emberek jönnek ide, mint akik az internethez jöttek annó. Még ennél is komolyabb az emberiség céljait előre vívő gondolkodásmódú emberek vándorolnak ide a kriptotérbe, meg a bitcoin irányába. Yeah, I would agree. I talk about it all the time, and you see it if you go to a Bitcoin conference. Igen, és igen, én is ott a párszor, meg láthatod is, te is, hogyha elmész egy bitcoin konferenciára. The mainstream wants to tell us that we align on identities, black woman, male, straight. És mert ugye már a közmédia, ugye már itt a kormánypropagandákban próbálják megosztani a népet mindig, hogy jaj, valahogy mindig egymás ellen acsarkodjunk, hogy jaj, vannak feketék, meg fehérek, meg nők, meg férfiak, meg melegek, meg nem melegek, meg akármi, csak egymásán acsarkodjon a nép, addig se arra figyel, hogy lopja a kormány. De közben értékek alapján vannak egy irányba gondolkodó emberek azért, egyeznek az értékeink. Néha kevésbé, néha jobban, mint hogy például a szabadságról, kinek milyen véleménye van, és az emberiség virágzásáról, kinek milyen véleménye van. De hogy eljussunk igen, abban az irányba, amit te is mondani akarsz, hogy hogy a bitcoin összehozott egy csomó olyan embert, aki ezekről az akik ezeket a témákat tartják értékesnek. És amikor egy ilyen bitcoin eseményen van az ember, akkor csak érzi a vibrálást, az energiát a terembe, hogy mindenki hasonlóképpen gondolkodik. És ez is megfogja az embert mindenképp. Maybe crypto has almost sort of helped that, right, as this great filtering mechanism. És talán a kriptók is segíthették ezt valami szűrőmechanizmussal. Jaj, már nagyon kezd bedugulni az orrom, pillanat, de próbálom ezt lenyomni, már mindegy, akarok orrat fújni itt a végére. Én kivárom azt a pár percet, azt mondja, hogy... Igen... Mert hogyha valaki, ha valaki csak a pénz része érdekel az egésznek, akkor a kriptó oldalra fog jönni. And if you go to the Bitcoin side, you're basically admitting to take less money and to go the long, hard way. És ha valaki meg a bitcoin, meg kriptók, meg bitcoin, ha valaki a bitcoin oldalára teszi a voksát, akkor beismeri, bevállalja azt, hogy kevesebb pénze lesz, mint az altokkal, de hosszú távon meg ugye már megjavítja, helyre teszi a világot, elhozza a világbékét, amennyire a közelébe el lehet annak érni. There isn't an entrepreneur in our portfolio, or I don't think in the Bitcoin space. Tehát szerintem is nincs nálunk se olyan befektető, meg az egész bitcoin térben nincs olyan befektető, that would take money from VCs that were crypto VCs. Aki olyan kockázatitőke befektető cégektől fogadnak el pénzt, ami kriptós kockázatitőke befektető cég, nem kifejezetten bitcoinos. Because you don't want a shareholder that's misaligned with your that level. Mert igen, mert nem is még csak befektetőnek se akarsz egy olyat, aki nem tükrözi a te értékeidet, hogy ilyen altcoinos, meg akármi legyen, ami értéktelenik a végtelenségben, meg ez az, csak olyat akarsz, mint a bitcoin, ami véges, nem lehet elrontani, ez az. Integrity level, right? Or that you have to teach about a protocol that's so different. Can you imagine trying to take money from somebody who had no clue about what we're talking about right now? Right. Your values aren't aligned. And so why this is extended? És hogy tudsz, igen, hát mindegy pénzről, hogy lehet, tehát aki semmit nem ért, ez az egész, az pénzrendszer, meg hogy működik a rendszer, azzal nem sok mindent lehet kezdeni. And why it's just such a beautiful space. And if you és egyébként meg úgy nő is, hogy miért olyan csodálatos egy hely, meg egy szektor itt a kriptóknak a tere, meg a bitcoin. And what's happening in the companies that we funded already. Like
I literally can't believe És hogy mi történik a cégekkel, itt van ez a befektetési alapjuk, azokkal a cégekkel, alig hiszi el ő is, hogy az utóbbi időben mi mindent csináltak ezek a cégek. I can't believe I get to work with these brilliant people. Alig tudom elhinni, hogy ilyen brilliáns elmékkel dolgozhatok együtt, akik értéket teremtenek más emberek számára, és saját maguknak meg a cégek számára is. Igen, rengeteg értéket teremtenek nagyon sok embernek, és több billió embert, vagy hát franciául mondva milliárd embert fognak majd itt bevonzani ebbe a vagyontárgy osztályba. Ez fog történni így is, úgy is. And in this presentation I gave, as I said, at Bettelot Boom and in Pack Bitcoin, I was sort of at Pack Bitcoin, I put a slide in. Jó, a Pack Bitcoinos konferencián, amikor ott prezentáltam, akkor feltettem egy szlájdot, amin az volt, vagy egy prezentációt, ahol megmutattam az olajat, vagyis egy hordó olajat. And so you have oil like an asset. És vegyük az olajat, mint egy vagyontárgy. Aztán vegyük az olajipart, mint egy egész iparág. Tehát melyik cég gyártotta a szonárt ahhoz a hajóhoz, amelyik az olajat szállítja az óceánon át, ugye már ez is még az olajszektorhoz tartozik, még ha nem is maga olaj. De csak melyik cég gyártotta ugye már azt a szatellitet, azt a műholdat, amivel a hajó navigálja magát a tengeren, meg ilyenek, az is az olajiparhoz tartozik szegről végről közvetetten. Aztán kigyártotta az új ugye, fúrófejet, amivel akkor gyártanak, vagy fúrnak lefelé a olajkutakat, meg az akár így is, úgy is jó ilyesmikről. Így tovább. És akkor a bitcoinnal kapcsolatban is megvan ez, hogy van maga a bitcoin, de mellette van az egész bitcoin iparág, amit meg kell építeni majd a bitcoinra. Tehát, hogyha meg nem fektetünk bele, csak bitcoint veszünk, de a bitcoin szektorba, vagy bitcoin iparba dolgozó fejlesztő cégekbe nem fektetünk bele, akkor végül csak egy bitcoinunk van, egy Model T, egy első Ford autónk, ami végül is ott 4 téglán áll az udvaron, de nem lehet vele sehova menni. Mert például nincs gumibolt, nem lehet kereket venni a kocsira, nincs akkor benzinkút, ahol meg lehetne tankolni, van egy kocsink, de nincs semmi infrastruktúra mellé, amivel használni lehetne. Nincsenek utak, ami járhatnak. És a kihívás a bitcoinosok számára ebbe a prezentációban az volt, Oké, megvetted a bitcoinodat, itt tartod a bitcoinodat egy hegyen, egy domtetőn, mint például az első Ford modelledet, Model T-det ott a téglákon. De hogyha nem mész és segítesz építeni ezt az ökoszisztémát, a bitcoinnak az infrastruktúrát jobban kiépíteni, akkor nem lesz egy olyan út, ami mehet utána a bitcoin majd. Úgy fogalmazva, ja. Tehát itt az egész nagy ökoszisztémát fel kell építeni még a bitcoinhoz egyébként. És természetesen bízunk benne, hogy ez több nyereséget vagy hasznot fog majd nekünk is hozni. De alapjáraton fel kell fogni, hogy meg kell építeni azt a világot is a bitcoin mellé, amiben tud működni azt az infrastruktúrát. Elérjük azt a világot, amiben mi hiszünk. És oké, csak ráépítve erre a gondolatra, aszimmetrikus a tudás, igen, a vagyontárgy szinten is van, aki semmit nem tud, van, aki sokat tud róla nagyon. Tehát igen, a vagyontárgy szintjét az kb. 1%, ha megérti az embereknek. Talán még kevés 1% se érti, meg még akiknek van bitcoinja, azoknak is lehet, hogy még az 1%-a se érti, hogy miről is van itt szó a valóságban. Hogy hogyan fogja mindent majd újra árazni a bitcoin. És azt se értik, hogy mi mindent lehet majd a bitcoinra építeni, van, akik nagyon keveset értenek belőle, van, aki nagyon sokat. És aztán megnézed ezt a világot, és látod, hogy itt van ez a csomó probléma. És mit csinálnak a befektetők? A befektetők dolgoznak a legkeményebben azon, hogy problémákat oldjanak meg.
because that's where the return is. Mert innen jön a hozam, innen lehet a legtöbbet. Hát ha valami szarul működik, megcsinálom, hogy 20%-kal jobban működjön, azt lesz egy csomó pénzem. Jobban teszem a rendszert, meg a folyamatot. Just by solving it. Azzal, igen, mert onnan jön a pénz, hogy megoldom a problémákat. They'd solve it for millions or billions of others. És több millió, meg billió, vagy franciául milliárd ember számára oldok meg problémákat. Really magical. That's what, so Valami varázslatosat alkotnak több millió ember számára itt a bitcoin fejlesztők is. Szóval bármikor, amikor hallasz egy problémáról... Okay, that's screaming at me. Here's how would you solve that? És akkor rögtön ordít már nekem, ha ránézek egy problémára, rögtön ordít, hogy no, ezt így kéne, vagy úgy kéne megoldani, hogy oldjuk meg, hogy jobb legyen. When you think about this, kind of the today you could call it Bitcoin, it might not, but on top of Bitcoin it might look like a backcountry roads, gravel roads. És hát Bitcoin esetében ha alternatívát akarunk vonni, akkor ezt kb. Úgy gondoljunk rá, mint ilyen régi, rögös vidéki utak, földutak. Superhighways are coming. De jönnek az autópályák, mindjárt jönnek az autópályák, megépítjük majd az autópályákat is itt a Bitcoinnál. Right, and all of the stuff that's being built on top of this is coming and is És egy csomó mindent fognak ráépíteni itt a Bitcoinra alapjáraton. És eszméletlen értéket fog ez adni a befektetők számára és a társadalom számára is, azzal, hogy meg fogják oldani ezeket a problémákat, amik itt a valódi világban léteznek. When I see a big hairy problem like that, I think that's where I want to go. És igen, amikor látok egy nagy büdös problémát, akkor én úgy vagyok, hogy akkor ez az irány, jaj, mondom, ez az irány, menjünk, gyerünk, oldjuk meg. I love it. Imádom, igen. And you're doing it, you're building the world that you want. És te ezt is csinálod, meg is építed azt a világot, amit szeretnél. And you're helping other people do the same. És segítesz más embereknek is elérni ugyanezt. So, ego death, Bitcoin, ego death fund number 2 open and ready for business. Szóval az Ego Death Capital, igen, itt a második alapotok most akkor nyitva van, akkor lehet oda is pénzeket, meg ez az, ahol valaki be akar fektetni. Just maybe this last question, we'll just transition out. És még talán egy utolsó kérdés itt a változásokkal kapcsolatban. Bár talán már önmagát is megmagyarázza már a kérdés is, de nézzük. De igen, alapjáraton, igen, majd egy második alapotok, befektetési alapotok is lesz. Tehát nem csak, hogy azt látod, hogy bár befektetői oldalról hozzák itt a pénzeket, hozzátok 1000-rel, de látod a másik oldalt, ez a bemenete, a kimenetnek, hogy rengeteg lehetőség van, amit lehet fejleszteni, rengeteg probléma van a világban, amit meg lehet oldani, majd blokklánc alapon. És ahhoz is majd pénz kell, hogy a fejlesztők ugye ki lehessen fizetni, hogy megoldják a problémákat, lefejlesztenek mindent. Yeah, so that's why. So we actually, our first fund we kept small specifically because the ecosystem was small, and that would allow us way more time to be really kind of helping the entrepreneurs and spend more time inside some of those companies that would be enablers of what would come. Jó, és akkor első körben az első alapunk az még nagyon kicsi volt, meg nem olyan széles körű, meg kevesebb embert vontunk be, hogy ugye vár ők jobban itt a tudást elsajátítsák, és akkor majd a későbbiekben, amilyen akkor még az ökoszisztémája se volt olyan nagy a bitcoinnak, és ahogy kinyílik az egész, meg az infrastruktúrája fejlődik az egész bitcoinnak, úgy megyünk, terjeszkedjük az egésszel, azért van most itt a második alap. Some of them are growing extraordinarily fast. És most már nagyon gyorsan kezd terjedni egy-két iránya a bitcoinnál. Legalább engem is kb. Elfúj, vagy olyan szinten terjeszkedik, meg nő, meg fejlődik minden. Hogy már őrületesen gyorsan. And now in those, you think about the next step, their Series A or Series B and everything else. Jó, és akkor vannak a következő lépések az alapoknál, hogy A szintű, meg B szintű finanszírozás, meg támogatás, meg De nem sok A szériás bitcoin alap van, hát ez már elég befektetés technikai sztori. De vannak kb. A-típusú befektetési alapok, bitcoin befektetési alapok, meg a többi minden más. És a befektetők nem nagyon akarják olyanhoz vinni a pénzüket, aki nem ért a bitcoinhoz befektetni. De ezért hoztuk létre a nagyobb alapot, a második befektetési alapunkat. Mert az egész, a teljes ökoszisztémája a bitcoinnak az most már egyre érettebbé válik, egyre jobban fejlődik, meg terjed minden irányba.
És erre is számítottunk, ha egyre jobban, egyre érettebbé fog válni. You know this from broadly in the industry. És nem csak a mi portfóliókban lévő bitcoinnal kapcsolatos cégek esetében láthatjuk ezt, hanem teljes körbe az egész blokklánc iparágban. Bunch of things that are starting to catch fire. Egy csomó dolog kezd nagyon durván beindulni. Yeah. Lángra kapni, de hát jó értelemben. Well, it's an exciting time to be in the space. I agree. We have lots És of ez nagyon jó időben vagyunk, nagyon izgalmas most itt lenni a blokkláncoknak, meg a kriptóknak a terébe. ETF catalyst, obviously. Van egy csomó tűzijáték itt, Spot ETF katalizátor is itt van nyilvánvalóan, jön a következő katalizátor, a feleződés. Coming back around as well. But more importantly, it's the explosion of this technology is going to perpetuate and really. De a legfontosabb ugyebár, hogy ez a robbanás, hogy mennyi minden problémát fog megoldani maga a technológiája a bitcoinnak. More importantly, help foster a new era of human advancement, human flourish. És az emberek korának a virágzását hogy indíthatja el már végre tényleg itt a valóság majd a bitcoinnal. Etc. And freedom. És a szabadsággal. Remélhetőleg. Jó, és akkor de most már tényleg legyen ennyi, kivéve ha akarsz még valami bónuszt mondani, vagy hozzátenni, extrát. Nem, csak tök jó volt végre most megint dumálgatni veled egy kicsit, összejönni. És ugyanabból ered a barátságunk, hát én is mondhatnám veletek közszépen itt a támogatást, meg hogy nézzétek itt a videót, meg híradókat, meg érdekel titeket a valóság, hogy ugyanabból ered igen, mit is mondod? A barátságunk ugyanabból ered, ugyanabból a dologból, hogy ugyanazt látjuk ezt az ökoszisztémába itt a bitcoinba, hogy ez bizony elhozza az embereknek a virágzását, meg a jólétet. Looking outside in, you'd say, okay, there's these fights in Bitcoin and everything else. Jó, és hogyha kívülről valaki benéz itt a kriptotérbe, akkor jó, mondhatja, hogy jaj, hát vannak néha harcok, meg csaták itt a bitcoinban, meg minden ilyesmi. De nem kell mindenkivel egyetérteni, ez teljesen, igen. But I think a free market makes it stronger by the debates and everything else. Tehát egyértelmű, hogy szerintem a szabad piacot is csak erősebbé teszi, ha lehet vitatkozni. Van vita, meg lehet mondani, hogy ebbe ez így nem jól van, az úgy nem jól van, mindenki elmondhatja a saját véleményét, a végén minden hatékonyabb, meg optimálisabb lesz. So it's okay to be different and have different views on this. És teljesen rendben van, hogy különféle gondolatmódjai, mindenki másképp gondolkodik adott témákról, meg van más nézőpontja mindenkinek, ez totál okés. But what you see in this is the really important things. De amit látunk ebben, a legfontosabb dolgok, Are aligned. azok a legfontosabb dolgokban egy irányba gondolkodunk. Tehát lehet, hogy vitatkozunk itt a kriptotérben, én most nekem az alt tetszik, nekem a bitcoin tetszik, tök mindegy, alapjáton mindenki azt szeretné, hogy ne lopja meg az a rohadt kormány, és való világban éljünk már valóságban, nem mesterséges inflációsba. That's why again you can create this type of people that you meet in this. You know they're going to be lifelong friends. Yeah. És azért tudod is, hogy akikkel itt találkozol a kriptotérbe, azok életre szóló barátok lesznek, mert egy irányba gondolkoztok. Jeff, so good, I love it. Jeff, nagyon jó, imádtam, nagyon jó volt ez a műsor. Look forward to catching up with you sometime soon. Próbálok majd keresni legközelebb is. Sign off. I'm going to put in the show notes down below. De most már ezért zárok. We'll link to Ego Death, your book as well. Itt lesznek majd a videó alatt a linkek Ego Death Capitalhez, mindenhova, ez az amaz. Valami más még szeretnél elmondani? One quick thing. Egy dolgot csak gyorsan. JeffBooth.ca is my website, and the only reason I say that. A jeffbooth.ca az a weboldalamnak a neve. If you're going to follow me on social media, make sure the social media that I'm on is on that website. És hogyha szociális médián követni akartok, akkor győződjetek meg róla, hogy ezen a linken keresztül követtek. Because there's just too many fake accounts. Mert egy csomó csaló, mindenféle csaló, pénzlopós, hamis címet, meg internetoldalt csináltak, hogy azt higgyék, hogy engem néztek, azt közben el akarják lopni a pénzteket, úgyhogy óvatosan mindenki, ez a hivatalos oldalam csak. Alright, Jeff, thanks so much. Okés. Thanks, buddy. Köszönjük szépen, Jeff. Kösz szépen, haver. Jó, és én is köszönöm mindkettőnknek. Jaj, rohadt jó volt, szerintem eszméletlen jó. Alig vártam, hogy leszinkronizálhassam ezt a videót. Rohadt meló miatt hétközben még nem tudtam, de most elérkeztem ide is. És akkor azt mondja, hogy jó, hát még egy-két igen kommentet olvassunk, aztán utána meg el ne felejtsem
szóljatok rám, hogy igen, töröljem majd az elejét a videónak, azt az 1 percet, másfél percet, amíg nem volt bekapcsolva a mikrofon, mert az engem is megkavart. Fény lett, de valamilyen technika ördög a háttérbe gebasz volt. Na, azt mondja, hogy jó, mennyi idő alatt toltam ezt le? Kezdtem pontosan 3 óra, de kemény, akkor meg ezért lehet, hogy zárak is. Na jó. Oké, azt mondja, zárak is, mert akkor benne maradunk 3 órában. Jó, levágom az elejét. Kommentek most nincsenek, majd este lehet kommentelni az egészet. Na jó, azt mondja, hogy igen, legyen ennyi, és akkor most 1000 dolgom van, még este próbálok jönni, nem hiszem, hogy 6-kor tudok jönni a híradóval, mert sokáig tartott ez az egész fordítás, úgyhogy sok időt elvett, de amint meg vagyok, jövök a híradóval, ma már boltba szerintem nem megyek, hogy azzal annyival gyorsabban tudjak végezni, úgyhogy lényeg, azért nem érted a bitcoin, mert sose érdekelt a valóság. Kezdjétek el terjeszteni, hát ha több embernek felnyílik a szeme. Úgyhogy folyt köv majd ma este, addig is további szép napot mindenkinek, sziasztok!